van, így van időm, látjátok, kivinni a bögrét, meg ilyesmi. Ó, igen, itt vagyunk a temetőben, de miért nincs HP-nk? Nem úgy volt, hogy úgy hagytam itt, hogy nem max HP-m volt. Rívjai kriek. Hát be is rúgtunk abban a pillanatban, Gerált nem bírja az italt. Milyen kis aranytányér, azt figyelj. Ez tölti a HP-t egyet? Jaj! Tüsszhan. Ott a zoom, ott a zoom. Ezt nem mondtad volna. Rosszul mondtam? Mit mondtam? Nem tuszhan, vagy tüszhen, vagy tuszhan. Nem tudom. Ott a fekete párduc. Ez rohadt jól néz ki amúgy ez a fekete párducot. Ja, hogy a vinyón van a viccser. Igen, hát azon van. Tegnap néztük meg. Befecskézek, aztán meditálok most. Na. Mert nincs kedvem a menüben ott bogarászni a dolgokat. Tüszhan. De hát úgy van. De azt akkor jól mondtam. Csak a vinyós. A vinyós történeten akadt kirépa. Olyan, fú, teljesen a pólomba olvad a hajam amúgy. Na nézzük csak, hogy hova kell menni. Amúgy ja, látom, hogy ez egy teljesen új térképecske, zseniális, és esélyünk sincsen teleportálgatni sem. Belklári palota, palotakert, torma terület, Metinna kapu. Na jó. Gyere te démonló, te! Profi játékos vagyok. Na. Gerált 3 üveg méregcőnek, mit nekem egy pohár bor? Slow it down. Here, kitty, kitty. Elnézést. Ok. Go. De rohadt jól néz ki. Ezeket fosz majd ki kajcsért. Fosz majd ki. Az a baj, hogy rohadt keveset tölt a kaja. Valakinek vére folyt. The dressings, bandages, where did I put them? Hát azt hiszem, hogy az már... Bandages won't do him any good. Az már mindegy. Oh, but he breathed still a moment ago. Breathed his last then. Bled to death. Legs broken. Femoral arteries ruptured. Wound like that, you're dead in minutes. Gods. What happened here exactly? I was rolling through, fully loaded, when I heard screams. This one crawled towards the road, then drooped to the ground, lost consciousness. I jumped down to help him, dress his wounds. Then you appeared.
Nekem ez bűzlik, de hát... Hát, nem tudom. Günthertől is a legfeleslegesebb ajcsit kellett választani. A nyerget? Jó étvágyat, milyen nasid van, Martin? Energiától meg meggyes sör, azt a rohadt. Pretty admirable stopping to help a stranger. Truthfully, when I saw him, I considered it might be an ambush. The thought entered my mind, I near decided to crack the whip. But to abandon a man in need? It's simply not the decent thing to do. Decent enough in many other places, believe me. Before you go on, clean your hands thoroughly and burn your shirt. Might also want to rub some time on your body to be sure. Smell of blood might attract ghouls otherwise. Who might you be, precisely? Nem látod? A witcher. Hát nem látod? Do you expect some beast might have killed him? Nem az én dolgom még veled, hát viszlát. Makaron? Na jó van. Lehetett volna végtelen kajád is. Azt mondjuk elég jól hangzik. See what we have here. Legs broken. De amúgy én szerintem pontos semmit nem kértem tőle. Vagy de? Edges unfrayed. Kértem? Either a thrust weapon or a thick claw. Ja de, ilyen sebesség. Ja. De vicc, mert egyébként simán lootoltam olyan nyerget máshonnan is. Dented. It's got a patina. Patina. Antiquity, I believe. I deal in these things, so what's puzzling is why did he done it? Not likely to learn that from him. Nem tudtam, hogy ez a legfeleslegesebb dolog. Figure out where he came from. From that house, I'm assuming, but need to investigate. Got some work to do. So long. Wait, I will come with you. Ezt az ember a saját bőrén tapasztalja meg, na. Velem jössz? Hát gyere! So be it. But stay close. Majd jól ki fog égetni. Don't touch a thing. De még lehet, hogy valami vicces is kisül belőle. Most eltérültem a célomtól. Itt sose végzek a Gates locked from the Blood and inside. Vinyl. Clearly been jostled though. Something tried to get out. The very thought sends a cold wind down my back. Mi a szarnak jöttél velem, te pojáca, te... Oh. Must have been here he broke his legs. Fell while climbing over the wall. Trying to leave the property probably, after he didn't manage to open the gate. Ajjajjaj. Ugyanígy cserégnek itt a madarak, mint IRL. Látom, hogy mi a quest, de körbe akartam járni itt a épületet. Köszi a szeretetet, Iron. Tényleg indokolatlanul nagyon durván színesít minden, de nekem tetszik. Na. Trail leads to the house on the hill, which stands silent as a grave. Ezt amúgy szerintem simán betöröm, nem? Ha! Azt hittem, hogy nem, és mégis. Mészárlás történt. Servant, stabbed to death. Over a dozen blows with a sharp object. Some post-mortem. I cannot believe this is the work of a man. Hát az emberek is szörnyek. To be sure. De ezek egyébként nem tűnnek nekem ilyen szörnytámadásos. Tüsszoni vakolási technikára. Egyébként tényleg körbe akartam járni.
One mighty blow. Úgy olvastam, hogy toka. A toka feltépve. Sword ceremonial. Shea handiwork clearly. Madárteljes túrórudi, makaron, energiaital, meg megyes sör. Oszt nekem mi? Eszem meg el. For little sacrifices. Of what? Please, do not say humans. Ceremonial bowls. De ma vettem a Rosszmanba egy kedvenc kis teácskámat, úgyhogy az finom volt. Ez az Arizona tea, én azt nagyon szeretem. Alma! Polgárháború Tusszanban, ezt elolvassuk estére. Multiple wounds on the body. All puncture wounds, but hard to tell what caused them. Victim's human, but the attire's elven. Tünde öltözi. How did he come by it? We've so few non-humans in Tucson. A rudikorn is? Jaj, ne! Rudikorn is. Íj, ez elégett. Then dropped to the ground to douse the flames. Didn't manage. Burnt smells growing fainter. Might have been another luckier soul managed to flee. Ez valami rongy. Scorched. Wriggled out of it, tossed it, then ran on. Ez volt a ruhája. Áfonyás. De remélem, hogy gyümölcsdarab nélkül, ugye? Mondjuk az epres meg stb. Túrórudi az is csak ilyen zselé igazából. Málnás? Na, az még jobban hangzik. I know you're in there. Breathing's loud and clear. Open up. We mean you no harm. They remain there? Az egyetlen túlélő? Ő sincs jó bőrben. Ki vagy te? Kit érdekel? Ki ő? I'm a witcher. I'm here to help you. But if that's gonna happen, you gotta answer some questions first. You mentioned them. Who do you mean? Those, I don't know what they were. Spirits. It all occurred of a sudden. We were staging a scene. The event of paying homage. There was a flash of light that blinded me completely. I heard cries, though saw nothing. Then felt my own robes were in flames. Gyanús, hát nem gyanús az. Threw off my doublet, leapt in here and shut and locked the door behind me. They pounded on the door. I thought they would get through. I thought I was done for, but in the end, it grew calm. Who are you exactly? Durant Fosher Plamondon de Savarin, Lord of these lands. Durant Fosher Plamondon de Savarin. Hagyjál már! Hülyeséggel. Ez hazudék? We meet here annually to mark the anniversary of the elfin homage. But something like this, why, it's a first. So while reenacting a scene from the past, somehow, unintentionally, you summoned a specter, a Korgorath, or a Tube, maybe. What? What now? Best thing? You gotta do it again, of course. Are you mad? Would you have this thing kill us? No, don't want it to kill anyone. Precisely why I gotta do my job. Summon it again, whatever it is, and tend to it once and for all. Durand, think I can reenact the pledge, the giving of homage, alone? It was a great, momentous event. The surrender of Tucson's last elfin king. You will need at least 3 individuals. Na, nem milyen jó, hogy magunkkal hoztuk, nem? Na, on sus. Mi az, hogy sus? Ez valami új slang. Boomer vagyok. Most úgy érzem magam. Mondjuk már egyre többször érzem magam úgy. Félkegyelműnek tetteti magát Kondica, nagyon bizalmatlan vagy egyébként. De ahogy nem kiteszem őket a veszélynek. Alig pár éves? Sus. No
objections? Good. Let's get to work. Hát én ezt, de sose használtátok ezt. Honnan tudjam akkor, ha nem használjátok előtte? Honnan informálódjak? Én sose láttam még ezt. Sus. Just keep the danger at bay, and I shall be generous. Through and through. Suspicious. Most már használjuk. Most már ne használjátok, azt mondjátok már pár éves, tehát már el van abulva. Ez már boomer szó akkor. I will stand, or rather, sit in for King Ludovic upon the elfin throne, while you, Witcher, will play the Enché ruler, who we must don the costumes. All must be just right. Amúgy elég bátor ez a csávó, nem? Tehát, hogyha én itt átélek egy ilyen mészárlást, és... Na mindegy, tehát hogy biztos, hogy nem játszanám el újra ezt a dolgot, hogy megint megtámadjanak. Annyira nem bíznék a Witcherbe. Dúsd meg az összes lámpást, jó? Ó, mennyi édesség, ami amúgy gyümölcs, de végül is. The elven king hosted Ludovic in his own palace upon his own throne amidst the blinding glow of a plethora of torches. Iveta laid at Ludovic's feet a loaf of binnen and elfin bread, thus granting humans rule over seed-yielding lands. Don't interrupt. Jó van már, hát nem akarlak én megszakítani. Filled the ornate ceremony at long last. The elfin king grasped his sword and shield. Úgy a lélek, a Műr is azt mondja, hogy édesség. Hát amúgy nekem aztán nagyon rohadtul távol áll ez a édesség dolog. Távol áll tőlem. Jaj, már megijedtem amúgy. Vont ki a tündekardot és pajzsot. Vont ki, hát... De hát nekem nincs tünde. Kardom és pajzsom. Szatosi. És azt néztem, hogy kaptam el, de amúgy rohadtul nem. Jó van már, én mindig elfelejtem, hogy mi aztán. Csak simán kardot előveszem. De ezt nem tudom, hogy csináljam. At long last, the elfin king grasped his sword and shield. De honnan vegyem el a... Ki kéne lootolni valahonnan? A alma. De amúgy itt volt még, az előbb jelezte, hogy az kajasz, mert nem tudom felútolni. De rohadt sötét van most itt. Lant. Befejeződött a kivágás a terepen? Na. Durván hangzik, Tosi. Honnan szedek ilyen szart? Senki nem tudja mi. Matek feladat... Most vettem fel. De az kenyér meg bor... Most vettem fel?
De nincs nem semmi ilyesmi. Szerintem az még valami másra írtátok. Vagy nem? Ja, itt van a küldetéstárgyak között. Jó. Ír. A pajzsot is... Zseb. Aha, jó. Erect in his pride, drew his blade and dropped to his knees, thus acknowledging his final defeat. Ludovic then spake. I accept your allegiance and shall return in 1 year's time to... Annyira tudtam, hogy a szobrokkal lesz valami, éreztem. Look, look. Esküszöm. Impossible. God's mother. De figyeljetek már, tehát... Egy az. Tehát, hogy most így... Vissza kéne venni a normál. A viperakard. Ez macska, ez is macska. Hol a viperám? Srácok. Hova lett a viperakardom? De mi? A viperánál ez nem lehet jobb. Nézd, itt rohadok meg. Jó, köszönöm szépen. Ez remek fight volt egyébként. Köszönöm. Igen, köszönöm. 3200... Nem, 3232 ezer baromficát adtunk el 4 nap alatt. Jézusom! Azta. Ez nem hangzik egyszerűnek. De figyelj már, hát mit sebeznek ezek? Takarodj már! Hát mi a szar ez a quest? Ez hanyas quest ez. Mibe szaladtam bele? Ezt még nem is kéne megcsinálnom. De ezt nem fogom tudni megcsinálni. Hogy? Szerintetek hogy fogom ezt véghez vinni? Hogy a büdös tűzköpős! Honnan jön ez? De ez a semmiből jön, ez a fos. Hát nagyon sima, igen, igen, Répa, hát legsimább. És hagytátok, hogy belesételek ebbe a fos questbe, utállak titeket, hát nem hiszem el. De tudtátok, hogy mi lesz. Nagyon jól tudta mindegyik őtök, hogy mi lesz. Nézd meg, büdös spiné. Még a zene is alig jön be, már meghaltam. Hát mire felraknám a jelet, szerintem szarrá leszek pusztítva. Büdös spiné. Nem tudhattuk. Itt tudja, hogy nagyon sokan tudták a chatről. Írták is, hogy ezt a questet, de utáltam, de szar volt meg, izé. Mondjan már. Nézd meg! Hagyjatok! Ez a csajét kéne... Nem hiszem el. Ez az a 200-akat sebez rám ez a szar.
óráig fog tartani, de lenyilazom őket. Úgy miért csak ennyit sebzek? Mi ez a szar? Nem tudom átállítani a... nyilvesszejt. Figyeld, 4-6 szúrt sebzés. Takarodj. Ez meg 5-7, tehát mondjuk ez se jobb. Ez 7-9. Ez kell, de... Ez robbanó. Felrobbantjuk. Ez nem is sebzi konkrétan. Élő szobor, rohadjál meg. ...40 évvel később. Figyeljetek, amúgy a varázslóasszonyt kéne lenyilazni így egyébként. És utána már jó lenne, mert ő csinálja ezt a tüzes szart, nem? Én ezt esküszöm. Hát nem tudom máshogy megcsinálni, meghalok rögtön. Láttátok. Ezt most már lenyilazom, nem érdekel. Le crossbowzom. De amúgy tök sok HP-k van, ha ez 88 sebzést okoz, vágjátok. Belém csaptak 260, nem tudom mennyit, azt már... Nézd meg, döglött. Köcsög. Most a spinét. Büdös spinét. Aztán. Jézus! Unacceptable condition! Unacceptable! Az előbb nem... Jó. Rohagyj meg. Én rádobok ilyet is. Az a baj, hogy semmit nem ér. Aj, nem ezt akartam. De most vissza... Nem. Félek, hogy meglőm. Nincs már bombám. Ez a 2 volt. Én nem viccelek, én így fogom megcsinálni. Vagyis hát a csaj után, hogyha az meghal, akkor már lemerek menni majd. De el fogok égni. Úristen, elégek így is! Mama! Hát még ez a taktika se jött be. Szarrá rektelt. Persze. Geralt, te szucskos szar. Én is bemenekülök a házba mindjárt.
Nem lehet kifutni innen? Kimenekülni innen? Amúgy. Mert hogy így nincs esélyem. Jó lett volna, de nem volt jó. De milyen jól néz ki az ég legalább. Amúgy... Nem! De mi ez? De nem lenne nehéz ez a szar, de mik ezek a sebzések? Az a baj, nincs kajám. Az az igazság. Pián van nagyon sok. Most lootoltam egy pár gyümölcsöt, de annyi a kajám. Istenem, ezt a szart. De semmit nem... De mire felraknám azt a jelet, mire átállítom, felrakom, meg is halok. Szóval igazából szerintem ez itt olyan zsákutcába futott, amit most, hogy büdös életben nem jutok ki innen. Max, hogyha visszatöltöm a questet, hogy el se kezdjem. Nem lehet itt levenni a... Nem ezt akartam. Tessék, világjáró kalandozó. Ezt már szeretem. Most már sebez a crossbow. Már csalik. Én lecsalom, engem nem érdekelt. Én nem fogok itt szívni meg, széjjel rage-elni magamat. Ott rohadjanak meg. Rohadjatok meg! Büdös tűzvarázslat, sásó, csassásra. Tűzvarázslataitokat. Na most mit csinál? Na most mi lesz? Köcsögök. Eztek. Köszönöm szépen. The sculptures, they came alive. By what witchcraft? Dunno. Specialize in killing monsters. Bocsánat, nem vagyok egy tryharder. Meg önsanyargató, mozoista állat. Ja, visszaállítom. Once stood in the palace of one Defethov. I acquired them a month past because perhaps I should start at the beginning. Ezek hova bújtak el? Defethov was to pay tribute to humans, producing statues of this sort each year. Yet he did so but once, for he perished in the massacre of non-humans at the foot of Mount Gorgon in the year 782. It's fortunate he did too, as Defethov had planned Ludovik's downfall, for he sculpted not statues, but columns that masqueraded as such. Columns activated with words said in homage. Az már Columns szép. that would have turned the king and his bodyguards. Sajnálom, srácok, remélem nem utáltatok meg emiatt. Typical treachery embodied elves. Pseh. Az emberek se jobbak, így van. You're no better. Elves were just defending their territory. You humans took it, but you still weren't sated. Had to cut the elves down, every last one. You? What does that mean? You're a man as we are. Yeah, in a way. Just ashamed to have to admit it sometimes. Your words? They're wrong, Witcher.
but I'll not let you leave empty-handed. Take this, reward. Többet kapok, hogyha nyalom a seggüket? 300 korona ezért a questért, úristen, de jó, hogy levettem a izét, mert itt ütött volna meg a... De hogyha ennyit kapok fáradozásaimért. Bocsika, játékmenet. Köszönöm. Reméljük csak az egészség, tényleg. Jézusom! Mik ezek? Ne kövess! Nagyon helyes. Itt vannak a kanalak, kajak. Én azt hittem, hogy a kanalak azok össze-vissza hevernek a földön. None shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall say to you, never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Sounds like a curse, all right. Somebody's clearly obsessed. Just mentioned the place might be cursed. Can't be a coincidence. Need to look around. Regis. Something went wrong. We couldn't find that clip. Na, mi a fene Jesus, mi történt? Nyestiii. Need to search it thoroughly. Find a way to collect some white saliva. White's obsessed. Dögrém! Én meg bűzrémet mondtam, ugye? Miért maradt meg nekem a bűz? És teljesen meg voltam róla győződve, hogy a bűz az tuti. Whatever lives here treated that literally. Still searching for the right spoon. Az rákocska ott a levesből? Figyeljetek, nem is olyan rossz. Hittem, hogy gusztustalanabb lesz. Ezüst kanál, aranykanál, a kanál. Meg tudom érteni. Tükörtörést. Spoon, pretty ordinary, maybe a little old. Another spoon. Yep, just as normal as the last one. None shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall say to you, never again shall you wish to spy your reflection in the mirror. Szaratics? Ó. Oksi. Skeletons. Doubt they came here willingly. This have anything to do with the curse? None shall sit and dine with you at your table. It'd make sense. Tehát akart emberekkel együtt tenni, és azok itt pusztultak? Oszladozó levél, köszönöm. Woman's name scratched into this wooden spoon. Romantic. Romantikus az. No claw or fang marks. Probably choked to death. Broken neck, indentation in the skull's lateral surface. Smacked in the head. Lehet, hogy ő őrült meg mindig, amikor idehozott valaki is, hogy látok miatt ő ölte meg őket. Jaj, de jó, van pince. Vagy ez az földszint is volt? Nem emlékszem, de szerintem nem. Nem, ez a pince. Bit atypical, but still. Cauldron should be somewhere around here.
White's obsessed. A real collector. Thoroughbred. Cauldron I was looking for. White's not particularly tidy. Table's set. White, who lives here, is getting ready for some sort of feast. White that lives here, definitely afflicted by a curse, and it's been trying desperately to lift it. Jaj, teli lettem. Spoon, pretty ordinary, maybe a little old. Cauldron's empty, unfortunately. We just need some brew. I'm afraid he won't get that. Dögrém főztje. And wait for the saliva. De ott volt fent egy kis fazé. That'll let me observe the cauldron. Mit dobjak ki? Ez itt a kérdés, mert nem tudom. Ezt a sok szarkanalat mondjuk. Bár ezek nem valami nehezek. Hálóing. Milyen hálóinget szedtem én fel? Teli vagyok szarral, lommal. Mindennel. Ha itt megváltoztatom a sorrendet, az egy hagyma. Új. Mit hajítsak ki a rákba? De a vipera kardom jobb, mint ez a szar ősi tündekard. Jégből pottyant halál. Hát... Ahogy, de ez tök sokat ér, ezt nem akarom kidobni. A macska páncélt sem akarom kidobni. Ezt eldobjuk. A tussani lovagi kalucsnit. Na, kíváncsi vagyok, hogy néz ki ez a dögrém egyébként rohadtul. Hogy ilyen dolgokat csinál, meg átok, meg minden. Azt a rohadt! Egy kis kanál, srácok, valakinek? Fakanál? Thousands of them here. White's been a collector for years. Azt a mindeni. Itt alszik. Kulcsot kell elnem? Ja, keres olyan rejteket, onnan rálátsz az üstre. Oppá. Most nézem. Ó, mindjárt el is olvasom a bestináriumot is. Jaj, nem kezdem el kilútolni, hagyjál. Dögrém kell, ugye? Dögrém. Béka herceg. Fúj. Itt a dögrém. Fúj, így néz ki! Jó, de ronda. Foltos dögrém? Ez kellene nekünk, nem? Foltos kell. Csend és a nyugalom. Igni. Irden. Nekrofág olaj. Majd mindjárt megnézem, hogy tudok-e csinálni. Foltos dögrém, a dögrém egy alfél. Voltából gyakorlatilag kihalt, nagyobb test gyakoribb rokonánál nevét, a bőrét
égtelenítő foltoknak és bevérzéseknek köszönhető fotós dögrém. Az elhagyott temetők, az ember nem járta, rengetegek. A lakója alkalmanként azonban elhagyott emberi lakhelyeken is megtalálható. Egyetlen igazi kedvtelése, hogy saját váladékaiból botványt készít. Hogy mi? Egyetlen igazi kedvtelése, hogy saját váladékaiból kotványt készít. mi a jó élet? Fúj! Mi az, hogy kotvány? Na jó, ha nem érzi fenyegetve magát, főszabályként nem agresszív, ám ha magányában megzavarják, nagyon veszélyesé vált, amikor a hőmérséklet csökken, jellemzően mély letargiába esik. A bicserek állítólag megtalálták a biztos módszert az elírtására, melyhez az érdekelnek megfontolt alkalmazása jelenti a kulcsot. Kotvány készít a saját vállalataiból. Fúj, de undorító. Jó, nekrofágolaj, nézzük csak. Tudunk-e olyat csinálni? Bomba, főzet. Olaj. Olajakat általában nagyon ritkán tudok csinálni, és úgy látom, hogy itt se tudok. Úristen, mennyi minden hiányzik. Homokhúr. Igazából csak homokhúr hiányzik. De nincs sima nekrofág olajam? Itt az szomorú. A büdös homokhúr. Ja, hogy azt már megcsináltam, vagy mi? Ó! Oké. Amúgy nem sok, tehát látszik, hogy nagyon nem főzetezek, bombázok, olajozok, mert szerintem ezen a szinten, ahova már eljutottam, 39-es szint, stb. Itt már telik kéne, hogy legyen, nem? Hogy már mindegyiket megcsináltam, de mindegy. Rohadtul nem. Sajnálom. Nem élek ilyen szerekkel. Na, el kell bújni, hát fogadok, hogy ebbe a szekrény, nem? Ebbe hát. Igen, igen, köszönöm, hogy felhívtátok rá a figyelmem, én amúgy nem jöttem volna, azt hittem volna, hogy nincs meg a recept se, azt... Rip. Tudom, hogy csak a játékomat könnyíteném vele, csak sose foglalkoztam vele, pedig rohadt sok ilyen növényt, meg ilyen fost felszedtem. De mindig próbáltam így utána nézés nélkül, meg se többi nélkül. Fúj, de... Mit evett abból? De hát abban nincs is sem... Fúj, de ronda. Szegény, de undorító. Mi ez? Fúj. Most örül? Most finom lett? I'm not gonna hurt you. Wanna help? I've seen the words of the curse on the walls. Think I know how to lift it. Szegény. Ja, hogy eszik vele? Aha, eszik együtt vele. És így töri meg az át. You tried to bring folk here, convince them to sit at the table with you, right? Well, I'm gonna be your guest now.
to a willing guest. Aha, így törik meg, hogy jó, tehát hogy saját akaratomból leszek vele. Just need a bit for Regis. Dög, rém, kótvány. Hogy leült oda? Nagyon cuki. Cseréljünk kanalat. Együnk a kanalainkkal, együnk kanalak nélkül. Srácok, ha elrontom, akkor nem törik meg az átok? Need to get this right. Words of the curse were, none shall sit and dine with you at your table. No spoon you have shall sate you. Never again shall you wish to spy your reflection. Szerintem akkor kanál nélkül kéne, ugye? Tehát kanalak nélkül kéne felszürcsölni, ugye? Be prepared to load again. No, no. No, no. No, no, no. We can't use spoons. No, that won't work. You've been looking for a spoon that would feed you, but there's no such spoon. We need to eat De with cuki, amúgy tényleg aranyos, pedig olyan ocsmány. De cuki. Szegény. Itt halnék bele abba a undormányba. Open your eyes. You need to see your likeness. Ajaj. Think it worked. Just not quite like I expected. Need to see what happened to the white. Won't be hard to find given its stench. De akkor ügyes voltam elsőre, nem? Talán. Thank you. I'm feeling smart. Erre kell kimenni. Megvan, megvan. Ja igen, követni kell a bűzét. Megnézem, mi lett vele, kíváncsi vagyok. Ezek amúgy. Borgeszt. Come on. Easy, not gonna hurt you. Mi? I must. Szerencsétlen, lehet, hogy jobb lett volna, nem törik meg az átok. I'll take you
you someplace safe. Szegény. Varum, nagyon szépen köszönöm a 15. hónapos tier 3-as riszabodat. Nagyon szépen köszönöm a huge tier 3-as támogatást. Köszönöm szépen. De legalább Varum boldog kis magonya. Szegény áldozat itt le van csontosodva. Éhezik, már nem tudjuk mióta. You did the right thing, sir. She should recover quickly here. I'm deeply pleased finally to make your acquaintance, sir, though I do regret the specific circumstances. In all the commotion, I fear I neglected to introduce Barnabás. I'm Barnabas Basilfolti, and by order of the Duchess, I am to serve as your major domo at Corfo Bianco. Nice to meet you, Barnabas Basil. Love to talk more, but got urgent matters to attend to. While I'm gone, please make sure she gets everything she needs. Don't worry, sir. I shall see to everything. She is safe here and in good hands. Azon gondolkoztam, így egyébként épp a kitaláltad, azon gondolkoztam, hogy most hova hoztam egyébként. Horrid. Whatever brought this about? Told me her story on the way here. Elmondta a Her történetét. name's Marlena. She was once the very beautiful and proud heiress to the Trastamara Szegény. estate. Ünnepelt One szépség volt. evening, when she was holding a banquet for friends, a beggar came to her gate seeking alms. He had a bowl and a spoon with him. He sat outside her fence and waited. Még amíg természetes valódat csodálhatjuk mosolygós fej. Természetes valómat, igen. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, Devzone, neked is a 8. hónapos tier 3-as riszábot, neked is nagyon szépen köszönöm a huge támogatást. Azt a 2 tier 3 egymás után. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Szia, Lisong. Igen, még holnap csodálhattok, aztán egy hétig nélkülöznötök kell a kamera képet. I've heard of the custom. An ancient rite of hospitality that obliges one to give food and drink to such a guest lest he depart hungry. To neglect the custom is to bring great misfortune down upon oneself. Nem adott neki. Marlena didn't care a whit for the old customs. She drove the man off, saying she'd rather feed the leftovers from her feast to her dogs than to give the beggar anything. The beggar then broke his spoon, cast a curse. She was beautiful, so he said she'd never wish to look at herself in the mirror again. Since she adored feasts, he swore no one would ever wish to sit and dine with her. And as she even refused him the crumbs from her table, he swore she'd never find a spoon in the world that would sate her hunger. Hát ez amúgy elég kemény. Harsh punishment. I imagine lifting the curse was hardly simple. Nagyon szépen köszönöm, Jesus, az Aiszabot. Klemi Balu használásig az emotokat. Nagyon szépen köszönöm, srácok. Itt a kis hype vonat. Mondjuk nekem be van bugzódva a Twitch, és nem írja, hogy hype vonat van, csak itt ugye bejött a vonat, de nekem amúgy nem írja, hogy épp ez történik. Érdekes. Szóval nem látok semmit ebből. Nagyon szépen köszönöm a cheert is, Varum. Tényleg össze-vissza bagos ma a Twitch. Marlena had spent decades looking for a way to lift it. Transformed into a wight, she stole spoons and lured folk into her home, trying each time to get them to dine with her. Didn't work. So what did? Someone had to sit down and share a meal with her, of their own free will. They had to eat without using spoons, and make her look at her reflection. That's it? That was all it required? Simplest solutions are sometimes the last that come to mind. Besides, when you're a wight, it's pretty damn hard to find willing human company for a feast. I imagine so. But most importantly, it is now over. Please, don't worry. She will be in good hands here. Vineyard comes across as a place Frissítését neked sem mutatta? Hát, csodálatos. Baron Rossel, who went bankrupt, forcing him to sell the estate to the Duchess. The Baron, in turn, had purchased it from Monsieur Bolius of the Headsman. A truly colorful man of Kedweni. Nagyon szépen köszönöm, Devzone, az ezres cheer. Nagyon szépen köszönöm. A huge cheerecskét is. Great grandfather. Indeed. Apparently he was a common cut purse who somehow secured for himself the post of ducal headsman in Beauclair. Went about his work with an exceptional penchant. They say
he chopped off more heads than there are grapevines in the ducal vineyards. He never hesitated, not once. Never sliced unevenly, never botched a job. For his exemplary service, the Duke granted him a title and this estate. Monsieur És ha megöljük, mi van Bollius, on the egyébként? other Meg is lehetett hand, was volna an ölni, nem? engineer in his younger years. Once retired, he settled here and took to producing wine. Mi lesz még a Sadly, jövőben? his Mi? fortune struck and he lost his sense first of smell, then of taste. Additionally, he could not drink alcohol. His medic forbade it. Shame that. He gave up making wine? Not at all. He made even more of it. Began throwing wild balls to which he'd invite friends from far and wide in order to treat them to his wine and delight in the fact that at least someone could enjoy it. It's the sort of man he was, Monsieur Bollius. Monsieur. Mind giving me a little tour de Corvo Bianco? Not in the least. Follow me, please. I think it would be practical to begin on the hill. Mi lesz még a jövőben? Az még a jövőben. Jaj, te misztikus vagy, de szóval Istenem. Jó, rendben. Behold, sir, your estate in all its splendor. Nem rossz amúgy. Pretty vast. Indeed. And now, sir, allow me to show you a handful of interesting details. Follow me, please. Been a major domo all your life? Mindjárt visszalőznek, Fordba megközelítettek egy kár, ajaj, jó. My father Ne hagyd was a magad. major domo, as was my grandfather before him, as was my great aunt. In fact, she was the one to start the tradition. Great aunt? A hard woman. It is said that already as a child, she knew where she was going De furán sétál. and went there. When she arrived in Beauclair, she signed on as a chambermaid at one of the vineyards. Then slowly worked her way up Háznagyi, amúgy to milyen aranyos major domo. hangzik ez. She dragged Szia, the rest Marci. of the family up the same path. De megszakállasodtunk. Nincs itt egy orbély. The servants' quarters. I occupy the green home. With the Duchess's permission, I have hired a full staff. Their salaries to be paid from the ducal treasury. Nice of her. Not the most sightly part of the estate, I admit. But I think it's worthwhile for you as master of the domain to know where the help stays. Na nézzük, hogy élsz. Ott a kis Dézsa, ágyikó. Konyhácska. Miért? Hát figyelj, nem olyan rossz ez. Láttunk ennél sokkal rosszabb szálláshelyeket, ugye? Viskókat. Ezt nem lehet megnézni? Jó. Minden zárva van, hihetetlen, pedig az én birtokom. Földesúr Zseráld. Nem tudom, de iszonyat furán sétál ez a háznak. ordered the vines in this part of the estate uprooted and olive groves planted in their place. They look beautiful, especially come spring. És mi van, hogyha ott a izéknél mást választok? Jutalmaknál, hogy úgy is lehet választani, hogy ne kapjam meg ezt a birtokot? Down below lies your vineyard, where we grow a strain of Carfanere, one of the world's Nem lehet úgy oldest. dönteni? Aged in oak barrels, it provides for an exquisite wine with distinct blackberry, wild cherry, plum and cinnamon notes. Marvelous. Köszi egyébként a hype vonatot, srácok. Csak nem láttam, hogy véget ért, mert csak azt látom, hogy már nincs ott a vonat. Nem írta úgy ki nekem. Legalább már nem nyomja a lelkem, hogy a hófordulót ma vagy holnap süssem. Yes, Holnap is még elsüthetted volna, de igazából mindig nem lehet rosszkor elsütni. There's a tale about a guest attending a Bollius ball for the first time and thus unaware of the custom. He had suffered great heartbreak and had decided to end his life by jumping into the well.
The festivities were coming to a close, and the well was nearly empty when the suicidal guest finally jumped. Ilyen cukin fut. Instead of killing himself, he Nagyon merely aranyos. broke his legs. To Csak. numb the pain, Igen, te mit beszélsz már itt? Tehát legkevésbé sem érdekel a when found the next monológod. day, he had concluded he'd witnessed twin miracles. Amúgy nem süt a nap, azt tudtad, haver, miért van rajtad napszemcsi? And he had survived. He retired to a monastery in the Dragon Mountains and began preaching the wisdoms of Lebioda. Srácvonatot hype-ok, így van. Miért van ez így kiemelve, hogyha be van zárva? A viasz kellett nekem amúgy nagyon. Valamihez? Már nem tudom mihez. Valami bőrhöz, nem? Nem tudom. Monsieur Boleus, his wife Nina, kept a garden here. A supremely lovely place it was. Bit neglected now. I agree. Yet nothing stands in the way of restoring it to its former glory. And once again, Az igen, itt elég pusztultnak tűnik. Na akkor kertészkedésre fel, kedves háznagy. Mit szólsz? Igen, valamelyik vipera cucchoz. Valamelyik vipera cuccnak a hozzávalójához kellett. Madame Nina planted diminutive, delicate flowers and herbs here. One might say their aroma Itt still az új illatú lehet, nem hangs ezek nem You're quite the romantic, Barnabas Basil. rózsácskák. Bár nem. De nem azok. Azok nem lennének így felfutva nyilván. Azt hittem, hogy itt lent legalább az van. Vagy... Na, mindegy. Igen. Nekem megint azt írja, hogy nem jó a klip. A klip. De rohadt néz a birtok. Egy magamfajta viccsernek. Ott vannak a szellemgömbök. This served as an additional wine cellar in years of plentiful harvests. Bit of work and it'll make a fine stable for Roach. Keszeg istáló, milyen cuki, ilyenre gondol. The cellars, voila. During Monsieur Bolis's time, wine was kept here, but Baron Rossel used it to store olive oil as well. I took the liberty of cleaning up the mess, which I made while fighting the Bruxa. Thanks, Barnabas Basil. Appreciate it. Ja igen, itt harcoltunk a Bruxával. Kitakarítottak. Nagyon jó. Így egy kicsit barátságosabb a helyzet. Mennyi mazsolád lesz? Adok én neked mindjárt olyan mazsolát? Na már ott a személyzet egyébként. Nagyon jó. as you can see, the facade is, how to put it, slightly stained. But one cannot deny it, a certain subtle southern charm. Javítassuk már meg azt a omladozó szücskot. Igen, körbevezetsz házamban? Gyerünk. And welcome inside. Oh. On the left is the master bedroom. On the right, the dining hall and kitchen. A
Upstairs, you shall find the guest room, currently used for storage. Not a bad idea. At the moment, the house is only minimally furnished. Yet I believe we will, together, devise some innovative arrangements. A few paintings, for instance, would breathe new life into it immediately. With that, sir, you've seen the full lay of the land. Corfo Bianco is a beautiful estate. Though one must admit, time has taken its toll. Forgive me for being forward, but if you were to choose to invest a small sum towards its beautification, consider me at your service. Na, használt veszük a pénzünknek. I'll take you up on that. Be sure to come and see you if I decide to do any remodeling. Na, van is pénzem egyébként. Mentioned the place could stand to be spruced up. Oh, most decidedly, sir. The question is where you would like to begin this rejuvenation. Ház, környezet. Ház. Been thinking about the outer walls. Maybe a fresh coat of paint or some patching. If I might dare to make a suggestion, why not start with a general renovation? I once oversaw such work at Admiral Rompelli's summer residence. The effects were simply breathtaking. Nagyon jó felújítás. Házfelújítás, kertfelújítás. Positively sparkle afterwards. But we also made Nem gondoltam, hogy ilyen lesz benne, így a legmerészebb álmaimban sem gondoltam volna. Mi az, hogy pucováljuk ki a házikót? Mi a szar? Jól van, pucováljuk ki a házikót. Pucováljuk ki. 5000 mi az nekem? Hát tele vagyok. Nem is drága. Highly skilled at what they do, it shall not take them too long, I wager. 2 days after they begin, your eyes 2 nap. Hát milyen mesevilágban élünk, gyerekek. Beautified state. Is there anything else you require, sir? Igen, a kertet is szeretném. Got these spacious grounds, but maybe it's time to make them more useful. Jól dolgoznak a tüszániak, szorgosás? The way I see things, given your trade, sir, you would be wise to put in a grindstone and an table. Köszörűkős fegyverműves asztal, nice. Még egy borbé is jöhetne ide egyébként, ide költözhetne egy borbé. Páncéljavító asztal, köszörűkhő, minden kéne. My armor needs work from time to time. You know, oil this, reinforce that. Could use a decent work. Mindent is megveszünk. Köszönöm szépen a követést. Rompelli once hired a specialist who made the finest armorer's tables this side of the Yeruga. I will contact him at once. Okay. Good. Order me up a table like that. Immediately, sir. I expect it will take at most. Lásd, milyen jó úr vagyok, nagy földesúr. Mindent újítsunk fel, mindenből kell az új. My blades get dull pretty quick. Could use a grindstone, professional grade. Of course. No one would consider that an unnecessary extravagance, I would wager. Then send out for one, please. A high quality. Hát eddig csak 2000-et költöttem, tök jó. Szépen I shall send a runner to town at once. I believe you shall be grinding to your heart's content by tomorrow. Hát nem egy Simpson is se megy Hogwarts, de egy pár dolgot ki lehet rakni benne. Jó? Know what? Changed my mind. Not in the mood to talk about redecoration today. But I wanted to hát már beszéltünk a felújításról, már nem tudom, mit nem akarsz róla beszélni, de oké. Okay. Varum, nagyon szépen köszönöm Nenezinek az aiszabot. Nenezi használt egészséggel a szimótokat, és köszi Varum. Köszi Varum. Thanks. Gotta get back to my business now. See you soon. Hatalmas változásokat és szorgoskodást szeretnék itt tapasztalni, látni, vélni. Ez a raktárszoba, ami a vendégszoba. Nagyon szépen köszönöm Nenezi a 200-as csírt, köszi szépen. Néne nagyon zabál. Hol a háló? Itt a master bedroom.
Trófa? Ó. Nincs, amit kirakhatnék. Mi fene? Itt vannak még a csöves cuccai, amit egyszer bepakoltam. Aztán a büdös életben soha többen. Még lehet újítani? Na majd mindjárt megnézem. Viszont de semmit nem tudok kirakni konkrétan. Viszont megtartottam festményt. Ez tök szép. Ez honnan van? Jó hangja van, hogy így rámegyek. Most nem akarom az összeset. Na jó, hát tudod mit? Hagyjál már békén. Bocsánat, most jött itt mindenféle üzenet, úgyhogy muszáj volt megnéznem. Ez a festmény, ez zseniálisan szép egyébként, ez tetszik nekem. Lehet aludni. Az ágyadott szomorú lecség nem használtad? Na jó. Remélem, hogy fényűző lesz. Fényűző. De amúgy van egy csomó trófám, miért nem lehet őket kirakni? Chat. Várjatok! Eladtam ők? De nem adtam el. Nem, hát itt vannak. Nem adtam el a trófákat. 5 bónusz gyógyfüvek. Ilyen szar trófát raktam be, de miért ilyen szar van ott bent? Hogy gyógyfüvek? Hát büdös életben nem gyógyfüveztem. Tehát ez a csonkolása jó. Lesi trófea. Na jó van. Kész van a mostófetes sokkolátom. Nem, mert nem a szőnytrófákat kell polcra pakolni, hanem amit a De most miért nem lehet levágott szörnyfejeket kipakolgatni? Hát én kiraktam volna simán. Na mindegy, jó van akkor. A meditáció... So tasty. Oh, so good. Jaj, szegény, amúgy ezt úgy sajnálom, ezt a Marlent. Tasty. So wonderful. Thank you. Új, szegény. Szegény nagyon csúnya. Nem sokkal jobb a helyzet, így se. Mint sem dögrémként. Na mindegy. Megszívta. Ja, várjátok. Pleasure to welcome. Whoa! Oh, great. Mit lehet még renoválni? Azt mondtátok, még lehet valamit. Starting to. I agree. De már nem lehet több mindent. Ennél többet nem tudok. Kieszik rátot a vagyonába. Hát lehet egyébként amilyen sevány.
De amúgy a Marlán segíteni fog nekünk valamiben, vagy ad majd valami pluszt, mert ugye nem lett volna feltétlen muszáj így meg... Ó, de jó. Megmenteni. De ki is rakok pár dolgot, ez... Kirakjuk. De nem lehet még kirakni? Ja, de várjatok így. Aha. Ősi tündekard. Volt még ilyen fegyver, vagy pajzs, vagy nem is pajzs, mi ez? Páncélálvány. Kirakjuk a míves ruhánkat. Ezt Jennifer vette nekünk, ezt a szettet, azért tartottam ilyen nagy becsben meg. Csak mondom, Jennifer drága. Ez amúgy szerintem jó szett egyébként. Hát... nem lehet még esetleg... Trófea. De még egy trófeát sem nyertem el egyébként. Ez nagyon szomorú. Pedig versenyezgettem, de trófeát sosem nyertem. Na jó. Ja igen, a 2 meditálást a napokra értetted, a renovációra, igen, most rájöttem, Répa. Add vissza Corvo Bianco régi dicsőségét. Várj 3 napot, míg befejeződik az általános felújítás. Várj 1 napot a köszörűkő érkezésig. Várj 1 napot a páncélkovács asztal érkezésig. Rendben van, akkor... Hoppá, meditáljunk. Mert akkor nem esett le éppen, hogy mire mondtad, de most már leesett így, hogy látom a questeket. Esik az eső, takarodj. Legalább lepakoltam valamennyit az inventorimból. Azt hiszem főzni fog és lesz kajcsid. Hát az amúgy rohadt jó. Marlen, te házi tündér. Hát kell a kaja. Na! Ezt nevezem! Gyönyörű munka lett, hibátlan. Nézzétek ezt a míves, díszes munkát itt. Hát nagyon szép. Szegény, ezt annyira se fizetik meg, hogy cipőre teljen. Opa, bocsánat. Ennyi pénzből ilyen pittyere puttyot prittyentettek. Hülye vagy? Mi míves díszes lett? Hát rohadt jól néz ki. Ilyenre nem számítottam, ilyen változásra. Hát azt a rohadt élet. 7000 fittingből. Javítottam 1000 pontot Foldban. Remélem meggebednek. Jaj, Júta, nagyon ráfügtél, nagyon jó. Vidd el a főnyereményt. Festmény. Nézd, tessék, felrakom a shieldet. Voltam egyébként még nálam egy festmény. Azt a rohadt milyen... De ennék ebből. A Hogwartsba bezzeg lehetne zabálni. Gyümölcsöt is, pitét is, cukrot is. Ő örökké itt fog enni? Thank you. So tasty. Oh, so good. So good. Ez a fali szőnyeg valami rettenetesen ocsmány. Még mindig nincs trófám, srácok. Pár percben nem lett trófám. Hát... festményt egyébként honnan tudok még szerezni? És tudok így heverészni az ágyon? Tudok? Ágy szintje nemes. Kapok boostot. Nice. Azt a? Hát zseniális. Alkímiai labor, istálló, az mikor lehet, hogy? Hát ez nagyon tetszik nekem. Nem tudtam, hogy van ilyen is a Witcherben. Na, ott vannak, ott vannak a bónuszok. Felkerültek. És amúgy itt van ilyen... Opa, nem ezt akartam. M. Igen, ezt akartam nézni. Corvo Bianco.
Corvo bianco. Amúgy nem is kell gondolom kiejteni. De nem baj. Nézzétek, hogy fazekaznak, fáznak. Istályom nincs. Éhezők viadala. LOL, az a címe, hogy éhezők viadala. Szeretem azokat a filmeket, meg a könyveket is. Ó, fejlesz tovább, megyek. Igazatok van, már el is felejtettem, hogy ezt akartam. Teljesen ámulatba ejtett a birtok szépsége. Milyen jó, hogy ennyi pénzünk van. Barnabás Basil. Hát szerintem van még egy olyan 15-7 ezer. Az csak elég. Likewise, I have prepared a few spots in which new paintings might be hung. In other news, the laborers dusting out the cellar have made a most unusual discovery. I believe it's... Ó, ez lesz az alkimiai labornak a helye? Na jó, nézzük meg. If you say I should see it, I'll go see it right now, BB. BB! De hát az a Death Strandingben volt a neve a csecsemőnek. BB. Na jó van. De várjátok. Mondja. How might I be... Start As you... Őház. Indeed. Mit lehet még? Oh! Ennyi mindent lehet még? Íj, lecsórulunk. Kényelmesebb egy fegyverállvány, páncélállvány, vendégszoba. Ez gondolom a jobb boostért. Fegyverállvány egyébként kéne, mert van pár fegyverem, amit kiraknék. Nice. I know of a carpentry shop in town which crafts the humblest lumber into Szia, true Zolika. masterpieces. You need but give the word. És a MOL Campus biztonsági őrei. Sziasztok mindenkinek is. Volt pénz, nincs pénz. Hát várjátok, ez olcsó. Ha. Nagyon jó. Of course, at once. Hát itt legalább érzem, hogy ér valamit a pénzem, a gyűjtögetésem. Nagyon jó. Anything else you require, sir? Igen, én mindent szeretnék. Szeretnék egy kényelmesebb ágyat is. Mert elég szarul néz ki az ágy nemű húzat egyébként, csak mondom, hogy csöves. In your profession, rest is supremely important. But say the word, and I shall order you a bed from the carpenters who craft comfort for the court. Agreed, Dano. I love this DLC now. Új ágy. 1000! Nagyon sok. Csak az ágyért. De vannom nagyon míves ágy lesz. Elszalajtok valakit a városba, imádom. Ó, Istenem. Urasságért, igen, szeretnék a vendégszobát tegyük rendbe. Hát ez rohadt jó, hogy lehet benne ilyet csinálni, nagyon tetszik. Nem ez így. De én már itt földbirtokos viccser vagyok, ne haragudj. Amúgy írhatná, hogy mennyi pénzem van, mert világba költök. De nem, mindegy. Nagyon vicces amúgy a szemüvege. Páncélállvány nem érdekel. De hogy nincs sürgős dolgom, egyébként hazudtam. Gyere csak. A kertet szeretném. Környezet. Gyógynövénykert. Istálló. You know Roach, my horse? Well, we've been through a lot together. And since I finally got a decent place to stay, I think she deserves one. Istálló is kell, meg gyógynövényes kert, és az alkimia laborról még nem is volt szó, de lehet, hogy azért kell majd lemennem. Just say the word, and I'll have them start working on it at once. Igen, szeretnék rendes istálló. Amúgy nem tudom, hol járatok, vagy 17, 16, 10, hát olyan 14k körül lehetek, most nem tudom. 2 days. Igen, kívánok gyógynövénykert. Well, you're in luck, sir. The flower garden, once kept by Madame Nina, Monsieur Bolis's wife,
seems the Madame ideal place Nina. to cultivate herbs. In fact, it's roomy enough to plant shrubbery. Csináljuk. Good idea, Barnabas Basil. Herbs there will save me hours of painstaking searching and harvesting. The idea is yours, sir. I am but the humble executor. Úgy örülök, hogy végre tényleg tudok valami, mert ott izeltem rajta már mióta, hogy annyi pénzem van, nem tudom mire költeni. Na most van mire. Tök jó. Na, ég veled. That's all for now, BB. Thanks. Na. Ágyam még cseves. Akkor meditáljunk. Nem tudom hány napot kell egyébként, talán 2 mondott az Isten úrra, úgyhogy max szerintem annyi. Nézzük. De még 2 nap várjatok még mindig. Jó, azt mondjuk nem kellett volna végig, de jó az úgy. Új ágyad megérkezett, na nézzük! Na ezt már szeretem. Ezt már szeretem, nézzétek milyen díszpárnák, 3 díszpárna. Micsoda matrac. 21. századi minőség. És egy ocsmány ágytakaró, de jobb, mint az a kockás. Maradjunk annyiban, úgyhogy elégedett vagyok. Használjuk, mert már lejártak a bónuszaim. Mennyit kell aludni, 1 óra is elég. Keszegáló képessége 100%-kal nőtt. Az a mondjuk a versenyeken mi csalás már? Nem? Ez rohadt jó. És lehet még fejleszteni? Renovations coming along all right? You ought to be the final judge of this. Yet, in my humble opinion, they are progressing splendidly. The laborers have completed all the general renovations. Also, the furnishings you had me order have arrived. Starting to really... As you wish. Ház. Feels... I agree thoroughly. Jó, nincs több cucc, csak a páncélállványt, az nem kell nekem. Az igazság. Na nézzük meg a vendégszobát. Nagyon menő. Hát rohadt jó. Hát hülye vagy, még jobb, mint az én szobám. Na nagyon jó. Tetszik. Jó lett, Bibi. Jó munkát végeztél. Azt figyeld már, süt, főz. Ha nem. I do not know how I will ever repay you, Witcher. Szegény. Don't expect to be paid. Hope you're feeling better, that's all. Oh, yes, I feel my strength returning thanks chiefly to Barnabas Basil's care. Horrible ordeal you endured. Na, 1 hét alatt csak Glad I got it short. a bajta az evést. Years of suffering. You know what was worse than the hunger? Watching my loved ones, my children grow old and die. De miért? Hány évig volt ő megátkozva? The last of my kin perished decades past. I fear I've nowhere to go. Menj a városba! Itt maradhat. This is a big house. Tudtommal tudsz ránk főzni, úgyhogy itt maradsz, Talla. Truly? I could never infringe so on your hospitality. Nem tudnék, de mégis. Yet, Yeah. after all I've suffered, the years of starvation, I've but one dream. At last to prepare food that fortifies, nourishes, to delight in the tastes and smells of spices. Tehát a testváladékaidból fogsz kotványt készíteni nekünk? Kedves Merlin. Remélem nem. Azt hanyagold, légy szíves. Eating his meals. You know he's not a culinary virtuoso. Nothing would make me happier. Thank you. No, thank you. Marlen. Use a woman's touch. I've one I'd like to tell you. Many years ago, my father assembled valuables Répa, for de my gusztustalan vagy. I never wed, so they remained unclaimed. These baubles are no use to me now, but to you, well, perhaps
let them be a token of my Ó, gratitude. megyünk a kincsecskéért, vagyonacskájáért? Nem tudok beszélni. My old home. Kincsecskéért, vagyonacskáért, Hidden in a vagyonocsot. in the cellar. Vagyonocsot, nem tudom kimondani. Vagyonocskájáért. Köszönöm szépen. Do just that. Sikerült. Thanks. Hol tanultál megfőzni? Hát... Bűzrém, nem is bűzrém, mi az? Dögrém. Dögrém. Éveim alatt. Viszlát. See you later. Take care, Witcher, and remember. Na, ezt már szeretem. Na, és akkor megnyílt a konyha. Rohadt jó az a konyha. Pitécskék, meg minden. Na, zseniális. Jó, nézzük meg a pincét, aztán megnézzük, mit főzött Marlán. Strange. Something behind this wall, I think. De igen. Úgy. Itt az alkimiai laborka. A laboratory. Must have been an alchemist at one time. A laborban átalakíthatod a szörnyekből nyert mutagéneket alapverziójukba, például alakíthatsz egy lidérc mutagént kisebb zöld mutagénné. Hát köszönöm. Az alapvető mutagéneket fejlesztheted az erősebb változatukra az alkímia panelen. Ha megtalálod a megfelelő receptet, megváltoztathatod a mutagének színét is. Ha megtalálod a megfelelő receptet, kösz! De én ilyenekkel sose bajlódtam, ez jó. By the way, rohadtul kéne mindent is. Egy további adag. Hát ez jó. Oké. Hát mindent is feloldottunk. Hol az istályó? Nézzük, milyen dolga van. Keszeg. Nem itt volt? De! Keszeg! Olyan helyed lett, Keszeg? Beszarol? Gyere! De hogy be... Gyere! Gyere, Keszeg! Gyere! Hogy bejött? Ezt nem hittem volna, hogy itt be fog jönni az ajtón, egyébként, ha kinyitom, de ő egy intelligens démonló, igen. Keszeg, hát rohadt jó kis helyed lett. Nézzünk, kis tököcskéid is vannak, meg minden. Milyen jó helyed lett, Keszeg, hát urasággá lettem. Marlenka. Lesz jó file, küldi Keszeggel? Na, ezt tetszik. De figyelj, Keszeg, engedj ki, köszönöm. Nézzük csak meg a gyógynövény kertjünket. Mutassad csak. Ja! Ó! Nagyon jó. Szüretelem a kertet. Ez 2000 gold volt ez a kert amúgy. Rendbe szedtük a birtokot szépen. Tetszetős. Hol van a kis köszörű kövem? Esküszöm, egy borbét még ide rakhattak volna, mert az még... Meg egy kovácsot, egy házi kovácsot, meg egy borbét, és akkor minden tök jó lenne. De jó, és akkor itt javítani is tudok, meg akkor cuccokat is, fagyókat is. Macsirke paprikás. Kifolyt belük vérük. Csak csirkét vágtam. Mi bajod? Hol?
Every witcher I've known has been a swell lad. Nekem mindig is tetszettél. Jó van akkor. Meg akartam nézni lakáskáját. Az ő lakáskájuk nem... Hát az övék maradt csöves. Egyébként az övékét is felújítatnám, ha lehetne. Na, tök jó. Oké, már visszaállítottam szerintem régi dicsőségét, de... Mindegy. Vagy még kell az a az utolsó? One of the previous owners taken interest in alchemy? A laboratory? Alchemy? I know nothing of it. But I understand that to a witcher this must be a very intriguing find. It is. It was walled up. Equipment's pretty ancient too, so it must have belonged to someone who lived at Corvo Bianco before you started working here. Corvo Bianco. Whoever it was sure knew their stuff though. Got dragon glass vials and flasks, stills, sublimators, vengerometers. Forgive me, sir, but I fear I don't follow. Just saying, it's top-notch equipment. True masterpieces of craftsmanship for use in alchemy. Brewing a concoction with this stuff versus doing it over an open fire? Well, there's no comparison. Then I am all the more delighted you discovered it, sir. Na, még lehet vele kártyázni is egyébként beszarás. Na, mit lehet még felújítani? I agree. Na jó, legyen páncélelvény, és akkor befejezzük a felújítást most már. Jó, még várok egy napot a páncélelványokra. Fészekrakó teljesítményt kaptam. Na, ünnepeljünk. Sure, why not? During the tidying that preceded the renovations, I came across a bottle of Sacramento. 1250-es évjáratú Sacramento. I cannot say by what miracle it survived, but it is here, and we've cause to open it today. Mehet a party. And then he ran straight into the crowd, burning bouquet in hand. All thought it a part of the performance. Jó, csak ketten ünneplünk, oké. Azt hittem, hogy nagy party lesz. It was not until the flames engulfed Baron Mahevkin's beard that folk began to realize something was amiss and went to put out the fires. Sounds like Monsieur Bolius and Madame Nina threw some first-rate balls here. It was so. In this regard, Baron Rossel was decidedly more reserved. So tell me, Bibi csak magának akarta, egyébként igen. Like here? Am I gonna produce any this year? This year is out, I fear, sir. Last autumn, a fungus destroyed all the vines. Fungus. Baron Rossel had new ones planted, but it will be some time before they start bearing fruit. Assuming that is, the fungus does not reappear. That'd be bad. This Sacramento got me dreaming. It's amazing. Isn't it, though? Allow me to top you off, sir. There. Thanks. Jó munkát végeztél, Bibi. Azt hittem, ide túrházik. De csak elaludt. Lopjuk el a kártyácskáit. Na. Marlen, mit főztél nekem? Hello? I thank you for letting me stay. I cannot remember when last I was this happy. I'd never expect someone with your past to feel drawn to the kitchen. Do you fear I will cook in your home? Nem, eszembe se jutott. Counting on you having slightly better taste as a human. Of that, you can be sure. I loved cooking, even as a child. My gran was a true master in the kitchen.
Her spit-roasted oaks was famed throughout the land. Thought you were a lady, owned an estate. Do you mean to say a woman of my rank should have had a cook? You're right, of course. And I had the best of cooks. But I devised the dishes myself. They only prepared them. Mi csak ő írta a recepteket, és akkor... Jaj! Áu. És akkor megcsinálták neki, vagy mi? See you later. És hol... De hol a kaja? Sült a krumpli. Oda rakja be a kaját, és ennyi sült krumplit készített a nagy tudományával? Fazékban sült krumplit. Nagyon jó. Kirakjuk a macskákat. Ja, hogy oda is rakott egyen. Adjad csak ide. Macskakárdok. Ide meg már nincsen semmim se. Ja, és itt vannak még a páncél állványok. Mondjuk a macskát kirakhatom. Szerettem azt a szettet amúgy. Tök jó. De még nem tudom, honnan lesz festménygyűjteményem. Na jó. Regihez vissza kell térni. Várjatok! Pihenünk egyet az ágyunkban, hogy legyen egy kis boost, ha már megvettük ezt a míves ágyat. Míves, díszes luxus ágyat. Meg akkor már legyen már reggel. Köszönöm. Ez 1 órás buff. Buffa. Köszi a követést. Nekem a izé kéne. A witcher. We could use one around here. Full time. Na nézzük, hova kell mendegelni, idenni. Hoppá. Na. Megjöttem, Regi. Hoztam a dögrém kotványt. Mi a szar volt ez? Ott van. Ott valamit kotyvaszt. Vagy hát nem valamit, hanem a... Tudjuk, mit kotyvaszt. És fel van öltöztetve az a csontvány. Think your friend's hand will make for a nice broth? You've clearly honed your sense of humor. We're not cannibals, Geralt. I took a fragment of tissue from the hand. It will suffice to prepare some resonance. What did you do with the rest? I cremated it, as our codex commands. A raven told me you'd acquired the necessary ingredient. De igen, most mit érdekli, hogy megszerzem-e vagy nem? Tehát úgy is tudta, hogy visszajövök. Minek nézett utána? Arra hagyjon meg. Send your spies after me. My watchers. Was something to go wrong? I could then arrive quickly. Őrszemeket, hogyne? Mekkora duma. Őrszemek. Longer to finish brewing resonance. Mentioned the last ingredient too. What about that? That, I fear, might prove troublesome. You see, to use the concoction to summon the memories of one, the solution must contain the blood of another specimen of the same species. Shouldn't be a problem. I happen to know a higher vampire who should be willing to help. Right, Regis? It's not that simple, I'm afraid. While you were away, I tried my damnedest to identify a replacement, but alas, none such exists.
Not sure I understand what the problem is. Can't we just draw some of your blood? Imádom ezt a Blood must be beállását in an egyébként. agitated state. As I'm certain you know, higher vampires can change their corporeal shell. As our flesh changes, so does our blood's chemical composition. To make a long story short, I shall need to induce in myself a state of strong psychokinetic arousal. In brief, madness, rapidity. And that stands to be very, very dangerous. Hát ki hitte volna, köszi a követést. Dangerous? Why? I mean, you'll still be you, right? True, but I should be highly agitated, in a state of fury. You know better than I that fury cannot be controlled. If you've ever seen an enraged vampire, you know very well that all who find themselves nearby will be in grave danger. How will we handle that? Szia Delon, köszi I'd rather szépen. not have you lunge at me, claws extended. That makes two of us. But worry not. I've thought it through very thoroughly. Details to follow soon. Soon, hát kösz. All right. Szia So Viktor, what do you hello, want to hello. do? We shall visit Tesha Mudna, an ancient vampire estate. Tesha There Mudna. we will find cages suspended in the air. I will enter one, be confined. You will lure beasts there. Beasts you will then kill. The bloodletting should prove profuse. Abundant enough so that the blood scent will drive Hűven kell mad. ömlenie. Wild. Hát végül is Blood and Wine. Mondtam itt, hogy folyni fog. Oké. Tesha Mudna. What's it like? It is a place of torment, a torture chamber. Long ago, shortly after we'd arrived in this world, one among us named Kagmar developed such a taste and lust for human blood that in one night he could imbibe an entire Egész village. falvakat. De ő is leszokott a vérivásról, nem? Ő is akkor valami függő volt. Common folk wearied quickly of living in constant fear. They began to hunt us, seek the aid of mages and witches in tracking us down. So what? Not like they could ever hope to kill you. But they were bothersome. Forgive the comparison, but when did you last enjoy mosquitoes buzzing around your head? In any case, the other vampires decided something had to be done. Kagmar had to be caught and punished. Kagmar. Milyen jó The neve van. torture chamber was thus outfitted in the dungeons of Tesha Mudna. Ó. Inside it, a cage made entirely of a special alloy of silver, dalvinite, and meteorite steel. Kagmar was captured and locked in the cage. Sat there over 2 centuries, driven to fury time after time, never able to escape. Thus I know the cage will withstand the fury to which we shall drive. De aztán mi lett vele? See no reason to dawdle. Tesha Mudna. Take me there. Viktor, nem tudom, szerintem nem One tudom. last thing. What was that? Blood. Oh, the last favor the raven did me. I've also taken some sangurium, a solution that sharpens one's sense of smell. One drop of blood shall smell like a gallon to me now. You crazy? You're a recovering addict. Your outrage warms my heart, Geralt, but you must remain calm. I had no choice. Na, vérfüggő lesz újra. As things stand, the die is cast. High time we set off for Tesha Mudna. My head's spinning already, and you're Nem. tasty. Miért nem várt addig, amíg el nem értünk odáig? Ja, a tóasszonyát még nem látogattam meg, igen. Igen, tényleg a... Nem tudom, hogy melyik quest az. Viktor, melyik quest az? Most beugrott, hogy valami questről beszéltél. Valami fali újságról szedett questről. Milyen volt a napotok? We have arrived. The Hát, sacrificial nem chamber tudom. of torture and torment Fárasztó. lies underground. Jó, amúgy azt nem mondom, hogy fárasztó, nem tudom. A kínok és gyötrelmek áldozati kamrája a föld alatt van, remekül hangzik. Sure you know what you're doing? I can only hope I do. Please, let's go. The longer we delay, the less control I shall have of my faculties. I'd really prefer not to hurt you. Hát menjünk. You lead.
Csak egy maradhat az a címe, aha, vagy ő neve. Lehet, hogy mindenkinek pihi van, én is jól és kép pörgettem a Twitch-et. Na, örülök, hogy ide találtál, Delon. Érezd jól magad. Vakont. Correct. I told you there'd be danger. Vakoncok. Ezek a bestia nevek egyébként nagyon tetszenek. Beyond this wall lies an ancient vampire dungeon. Seen a lot of things in my time. Nothing quite like this, though. Ancient vampire catacomb dungeon. A man with such a wealth of experience, yet I'm about to show him something new. Now, to open it. How the hell? It's an ancient form of protection against unwanted guests. The mechanism which releases the latch reacts only to a higher vampire's blood. Tricky mechanisms, a vampire hideout, fortified, secured. Must have been important to your species once, Toussaint. It shall always be so. During the conjunction, the gate from our well into this one opened upon this land and no other. This was the first place we saw. It's not far now, Geralt. Embertenyésztés és gondozás. This for real? The author observed humans, their behavior over the many years he spent breeding them. Sikeres embertenyésztés kulcsa azon feltételek megteremtése, amelyek egyfelől biztosítják a szaporulat túlélését. Nem csinál többet az túléléshez szükséges minimumnál. Hát... Emberállomány szaporulata. Jézusom. Na várjátok, meg akarom nézni, hogy van-e... Csak egy maradhat, hogy mi volt a... Ott van! Ez az. Lehet, hogy Tussani hirdetőtáblán felhívást talált bárkihez, ki kész erényeit próbára tenni titokzatos, kifüggesztő a vállalkozó kedvűek. Aha, tó, ez lesz az. De ehhez nincs is szint írva. Vámpírok is kell fenntarthatóság, de hát nem csak emberbűíhatnak, nem? Hajaj, Delon, ez... Aha. Oké. Oké. Ó. Yes. Micsoda szett. Great many beings have breathed their last here. Na, mindjárt folytatjuk, elmegyek pisilni, meg hozok kekszet, mert 8 óra, mindjárt jövök.
Na, itt vagyok. Jaj! Szia, ti! Jaj! Köszi a követést, ha azt nem köszöntem meg, nem tudom, már nem emlékszem, hogy megköszöntem-e. Fotós vagyok, szigorúan szakmai szemmel nézem. Igen? Jó. Mondjuk, hogy elhiszem. Mondjuk nincs abban semmi, hogyha valaki néz az Insta képeimet, nyilván csak így leírva úgy fura, vagy nem tudom. Fura volt. De nem rossz értelemben, csak meglepő. Járlak, ex, köszönöm. És nem, inkább nem kérdezek semmit. Remélem minden okés. A fotós szemmel is. Köszi, bocsi, muszáj ennem. Úgyhogy most itt ropogtatok egy 10 percig. Bár lehet, hogy annyi nem lesz. Furán lépcsőznek az NPC-k, rájöttem. Gerát normálisan lépcsőzik. Mi ez a luk itt? Nem látok le. Na, örülök, köszi. Köszi, Delóm. Glyphs are carved into the rock. Coated with blood used to be. They mean something? They're emblems, symbols of, well, what you would call tribes, dispersed throughout the world after the conjunction. My ancestors placed them here to remind us all where we came from. And this one? Which tribe's this? Garisham. My tribe, and Deglav's. We both remained in this part of the world. Nincs is annyi képem Instán. De mondjuk annyi selfie-t biztos csináltam egyetem során, igen. Sőt. Seems your kind assembled a peculiar little library. Indeed. Though I personally did not lay a hand. Mindig félek úgy tudod felvenni, hogy mikor telek be. Cells? Who for? Ah, disgraceful. Excruciatingly so, this particular page from our history. I'd rather not. Ez az embertenyésztés ketrec, vagy mi? Igen, ezt a Patreon szabok tudják a legjobban, hogy hány selfie-t csinálok. Általában. Jaj, és nem akartam felvenni. And this one? Which tribe's this? Garisham. My tribe. Amúgy a telefonomon, jó, mondjuk ez több évnyi kép, tehát ez nem... Tehát a telefonomon 17 000 kép van. Ezt a rohadt életben. De ez ilyen sok-sok év képei. Igen. Ez most lehet egy kicsit megdöbbentő információ volt. And this one? Which tribe's this? Garisham. Hát nem akartam, én a... Ez konkrét gyerekcsontváz volt egyébként, hogy babákat vettünk innen fel. Ne játék babákat. Egy alsóbredű légyen folytatott párbeszéd átirata. Igen. Hogy kifosztom a testüket? Te sem mutna fogjáról. Nem ezt akartam, hanem ezt, igen. Szívesen írnék a véremmel, de nincs már belőle. Akkor ez kajak az embertenyésztésből. Tehát ide zárták az embereket. Most mondjam azt, hogy busójárásat. Ha üttem. Tudom, 4000 kép. Hát igen. Jó, de hát te fotós vagy.
Nem érezheted kellemetlenül magad, amikor... Nem érezted kellemetlenül magad, amikor kimondtad ezt a 17 000-es számot? Nem. Nem, mert tudom, hogy egyébként a szüleim is ennyi képet tárolnak a telefonjukon, úgyhogy annyira nem érzem magam rosszul ettől. Mert ők is nagyon sokat szoktak fotózni. De mondjuk nem selfie-ket csinálnak. Nyilván. Hogyha utaznak valahol, szeretnek nagyon sokat fotózni. Bárhova is mennek. Érdekes. Ez a hülye feladvány. Szia húsga. Igen, mondjuk úristen, én ha csinálok egyszer több képet is, mondjuk most így magamról, akkor nekem is sok idő kiválogatni. Vagy kiválasztani egyet mondjuk Instára. Én tudom, hogy ez annyira nem hat meg senkit, csak nem azt mondom, hogy úristen, de rohadt nehéz dolgom van, de... De ez nem úgy megy, hogy csinálsz egy képet és kirakod és... Ajaj, itt a ketret. Charming place. What are all those cages for? Mentioned one vampire being kept here. Yes, well, you see, humanitarians is something my ancestors were not. They concluded Kagmar would best be punished if he were tormented with the scent of blood he could not taste. Jézusom. Thus, they also kept humans here. Humans whose blood they slowly let. Kagmar ranted and raged in pain. De szar lehetett. Those humans slowly bled to death. They treated them like livestock, live bait. I'd like to be able to turn back time, deny it, but alas, letagadnám. do neither. Feel shame for my brethren. That is all I can do. Don't take it so hard. Nothing you could have done about it. Let's get to work. Well, that was awkward. Fine. I prepared the bait. Please be so kind and place it, ideally at the tunnel entrances. The scent will spread most effectively then. Place the bait at the tunnel entrances. Jesus, 4 évente. Catch its scent more quickly. When I think how these tunnels got here, send shivers. It was the natural order of things. The place reeked of death and it attracted necrophages. Ne azt mondja, hogy így... Érdekel az, hogy nem műmosoly legyen, mondjuk... Mi a műmosoly, meg... Stb. Az... Mondom, mi a szart füstölög itt? Ja, ide raktam. Oké. Facebookra én is kb. Évente szoktam kirakni képet, pont most lenne esedékes, de rohadtul nincs kedvem Facebookra új képet választani vagy csinálni.
Kis borocska. Senki nem használja ezt a szart, hát amúgy tényleg nem. Messenger, az cső. Na jó. Készen állok. Bait set. What now? I shall enter the cage. You must chain me inside. The bars are made of an alloy that will prevent me from transforming into mist. Kinda thought you wouldn't want to. I shall be in great pain. My sole thought being to stop that pain. I cannot know what I will Megijeszt a csávó egyébként. Most már kezd para lenni. We must hurry. The beasts have caught the scent also my head. Sose voltam ilyen fotózáson, max ilyen, tudjátok, igazolványkép, meg a... Nem tudom, meg a tablófotózás, de... Nem szeretem, ha fotóznak. Ha összehozzák megint a Messengert az ebből, akkor le is törlöm. De csak belerakják a Facebookba, nem lesz így külön. Mármint, hogy nem szüntetik meg a Messengert úgy, ahogy most van szerintem, nem? Rész vérszomja meg ott nő, lol. De jó, most így... kezd begorombulni. Mit kaptam? Jézusom, menjen vannak! Ó, ezek robbannak. Ilyet még nem is, ilyen nem, hogy nem figyelek erre, ilyen nem is harcoltam. Úristen, menjen vannak, shit! De pedig dodge-oltam. Fog megpusztulni. Aj! Nem is haltam volna, hogy nem. Az mi a fos? Hallod? Nem, én jobban szenvedek, Rész. Rohadt élet. Ó, zsír. Hála jó égnek. Olyan, mint egy vakond. Olyan feje. Dry in a few hours. Scent won't bother you.
De csúnya vagy! Geralt elmeditált itt. Get you out of here. The concoction. You can't finish it in this state. Tell me how. I'll help you. Mire lákies temető. Oké, köszönöm szépen. Far from ideal. And some time must pass before I fully recover. But yes, a bit better, thank you. Beszélgessünk, persze. Biztos erre van ideje, meg ereje. You didn't tell me. We need not discuss it. But we do. Because if I'd known you were going to subject yourself to torture... What would you have done? Found Dettlaff some other way. I did not wish you to use any other way. Did that occur to you? No, because I thought no being would ever willingly subject itself to that kind of pain. You vampires aren't any different from us in that regard. I told you, the pain is my way of paying my debt. The enormous debt I owe Dettlaff. If I had to do it again, I would, in a heartbeat. Hát jó. Resonance, it's ready. Are you certain you followed the formula? The proportions were exact, the brewing time precise. This is important, Geralt. The slightest deviation could cost even a witcher dearly. Relax. Got some experience brewing potions. Very well. In that case, let's begin. Meg kéne beretválkozni. Excuse me. Actually, let me take a moment. You jumped the queue, sir. But Count, sir, you must understand. I've a meeting. Sir, you were next. Please, take a seat. This gentleman was here first. Step down or you shall regret it. Már itt majdnem lekarmolta. He was your friend, Count. Jó is ez a világ egyébként, Delon. Lekarmolta volna az ideg a segély. It was then I ordered him to give up his seat and step off the stand. If only you'd seen his face. We got him good, didn't we, Dettlaff? Eddig nem sok minden derült ki ebből. And then Mother insisted we buy the mill. Curious, eh? Micsoda bogár kitűzője van. Vagy. But at least I've a yarn to spin for friends and associates. Forgive me. What?
Úgy önön kezét vágta le. De hát konkrétan a barátja volt, miért ölte meg? Szia, Gerx. Awake at last. You ride like a squirrel caught in a snare. I'd begun to fear they were death throes, that you'd departed. Sure wasn't pleasant, but it worked. What did you see? Delacroix. His death did not come easy. Egy kis dühroham. Dettlaff had made friends with him. Igen, a barátja volt. Still killed him, chopped up his corpse, and he was overcome with fury, remorse. Cut off the hand that had committed the murder. Interesting. And entirely unlike the Dettlaff. Elátkozták, vagy valami See anything else? Valami van vele. Saw a moment. Delacroix did something selfless. Was kind to Dettlaff. Guess it could have been the start of their friendship. Why the uncertainty? Nothing extraordinary about it. Normal, everyday situation, really. Visions were supposed to issue from strong Hát de sokat jelentett neki Clearly szerintem. the situation provoked such emotions in Dettlaff. Keep in mind, he did later murder Delacroix. Killing someone who's grown dear to us, it's bound to elicit strong emotion. Vampires are no different in that regard. Did you see anything else? There was something. Showed up twice in the vision. A bootblack stand. Dettlaff first met Delacroix there. Went back after the murder, actually. Peculiar. Stand was somewhere in the Port District. And the bootblack acted as if he knew Dettlaff. That would be even odder. Perhaps we should have a chat with the lad. Though I would expect no breakthroughs. It's our only lead. I'll go talk to him. Coming with. I shall join you later if it's no trouble. I don't yet feel strong enough to venture out. That's fair. Rest up. Be back as soon as I learn anything. Mi lett a dögrémmel? Megmentettük. És most szakácskodik. Szakácsasszony lett a birtokunkon. És megtörtük az átkot, úgymond. Ja. Jó éjszakát kívánok! Most odahányt az ágyra? Regeneráló fűzet receptje? Azt tetszik, azt tetszik. Vasfű, lesőgya, sankrum, althantra, zsenge, mandragóra hajtásból készült főzet. Na. Ui. Na nézzük, hova kell mendegélni. Aha, ide csak. Ügyes vagy elsőre? Elsőre. Bármennyire is meglepő, de igen. Na jó van. Hagyjatok. Jó van, répa. So how would you explain it? Whether it pours for a week or the sun bakes our pates, we've always mud up to our ankles here. You can't blame me for Beauclair's fickle weather. Fickle weather? I've seen you. You empty your chamber pot in front of our shop each morn, so folks will dirty their boots, go to you to get them clean. Összemocskolja a lábbelé. Conspiracy theory, sirs. I'll conspire to welt your bum with my belt. Come here. Leave him alone. Just who the spit are you? Az apja. Hát az akkora hazugság, hogy még ezek az agyatlan parasztok is rájönnek, hogy hazudol.
Hát most mellékküldizni, most egy mellékküldit csináltam eddig. Az a baj, hogy így is hosszú ez a DLC, és most ezen akarok túl lenni, úgymond, és ezt be akarom fejezni. Egy viccser. A witcher, and I'd advise you to go back where you came from. I thought witches defend men from monsters, not cheats from justice. Need to talk to the boy. You can chat to him all you like, after we tan his hide. So stand down. Hát akkor meg lesztek verve. Well, then we'll thrash you as well. Széjjel leszel ütve! Olyanok ezek, mint a buszon lévőek. Jaj! Jaj, de utálom az ökölharcot. Nem lehet őket felgyújtani? Rohadt életbe. Munkás! Aj, el kellett volna kerülni a verekedést, mert gyűlölöm az ökölharcot, te szarfos játék! Engedj! Engedj! Rohadt életbe, de gyűlölöm. Gyűlölöm, srácok, az ökölharcot. What's the meaning of this? The brawl? Who started it? Fossá vertek. Ezek a csövesek. On the Duchess's orders. Ah, yes. We've heard of you. And these men. What are they doing? Vigyétek őket! Vigyétek őket! Az életemet keserítik! De ez milyen igaz? Nagyon csábító az első. Ja, Jennifertől kaptam egyébként levelet, ja. Tőle már megkaptam. Nothing really. Had a little misunderstanding. Figured it out though. I see. As the Duchess's protege, you may go. But this lot, that's another matter. You'll come with us. Some time in a cell ought to scare the dimwits out of you. Jó, Come on. Én jót választottam. Nem mószeroltam be őket. Úgyhogy nem lehetnek rám mérgesek. You're very good with your fists, sir. Wouldn't be looking for work, would you? We'd make a fine Hát beszarok ezen a gyereken. Páros miféle? Yeah? How you imagine that working? Splendidly. That's how. I suggest a partnership, where I see to the boots while you stand guard. And as you're the stronger, come morn you take the chamber pot out and help me make mud. Bit about the mud's true? They were right to want to box your ears. I've got to make a living somehow. Hát én beszarok, hát hány éves lehet ez? 6? Partners? Let me think about it. Na jó. Hát beszarok, komolyan mondom. Kész. Wait! Before we get to talking, please, take a seat. Tényleg köcsög a kisgyerek. My boots are clean. In this city, no boots are clean unless they just come off my stand. A seat, sir, please. Jó, használja ezeket. Jó, hát ez széjjel vertek egyébként, de nem baj. So then, who was it you wanted to ask about? One of your patrons. Tall, elegant black frock. Not from around here. An arrival? Indeed. I hear a faint bell ringing. Megvédtem, és még summát akar tőlem. Értitek? Ezt értitek? 500! What? Gotta be kidding me. What would you even do with that kind of coin? Expand my venture. Terjeszkednék. Can imagine. Have a proper stand with a big sign. I want a new box too. New polishes, new brushes. And if I've enough coin left, I'll buy a share in a launderer's. Get wastewater for free.
Got it all planned out. Azt a mindenit, micsoda tervek vannak itten. Tőkére van szüksége, én besírok. Hát rohadjon meg amúgy. Hát... Beszarok rajta. Lecsapnám ezt a gyereket, mint az állat, de... Jó tett helybe jót vár, nem? Azt mondják. All right. Let's see if we can't figure something out. Adok neki 250. That's not even worth the spit I'd need to use to discuss it. A levegőm többe van, a levegője. Hát takarodj. De ha elrontom, az nem jó. Out of the question. Quite simply no. El kellett volna bűvölni. Guess I can agree to that. A thousand thanks. I shan't forget. Valósítsd meg álmaidat, te cipőpecoló. Csicska gyerek. So I don't know his name. A steady patron. Gets his boots cleaned every few days. He's very good to me. Always pays me a premium. Know where I might find him? No, but you could wait here. Perhaps he'll stop by. Don't have the time for that. Sure you don't know where to find him? Or maybe notice which direction he came from? When I clean boots, sir, I do not look up to see where folk Nézz come ki, from. leg. I clean. It seems you're having a rough go of it. Oh, you're here. Feeling better? I am, thank you. The local necropolis. The air does wonders. A helyi temető levegője feletté balzsamos. Nem. I've the right question to ask. Young man, you see this vial? One drop added to your boot polish will help you wipe even the most encrusted boot clean as the dome of St. Lebioda's cathedral. Ezek a szövegek, ami ebben a DLC-ben van, hát besírok tőle. And piles more coin. I'm prepared to give you this vial if you tell me where the man we seek lives. But you won't hurt him, will you? The gentleman's art, true, but he's kind. In point of fact, he's a friend. Yet we had a falling out of sorts and would like to straighten matters out. I leave his boots at the door of a house near the port. The door is red, but I do not know if the gentleman lives there. Worth checking. Might happen on a lead. Would you let me scrape the dirt off your kickers before you go? With all due respect, sirs, your boots could stand a cleaning. A pucoválás. Perhaps later. Szerintem meghúzza a cipőtisztító folyadékot. Olyan hamar felnőnek, rossz alkudozó vagy. Én ebben a játékban mindig szar alkudozó voltam egyébként. That's the trick to dealing with children. Yeah, saw that. Meaning the right thing to bribe them with. Te mocskos cipőpucoló, cipőpucováló, kifosztom. Kifosztom a ládádat? Sose fog feltöltődni a HP-m. Egyébként hogy lehet már megint törve a kardom, mikor most fentem meg? Na mindegy. Most annyi bizonyos, hogy ő még nem piára meg nőkre fogja költeni. Hát jó, hát végül is, meg nem drogra meg alkohol. Ja, azt írtad mondjuk, hogy pia. Max 50-70 goldot lehet lealkudni? Hát mindegy most már. Amennyire talpra esett volt, azt mondom, megérdemelte. Jaj, de bugzódik itt a fényesség. Nem is kopogunk. Mert úgy azt akartam megnézni, hogy a legalacsonyabban mennyire idegesítem fel, és akkor... Tehát, hogyha lehet, értitek, úgy... Na, mindegy. Mindegy, hagyjatok. Logikus ám, ahogy csináltam, csak nem volt több lehetőség.
Meg akartam nézni, hogy a legalacsonyabb az mennyire bosszantja fel, és akkor ahhoz mértem valahogy valami normális összeget, mert hogyha mondjuk keveset alkudok rögtön, akkor nem tudom, hogy mennyire alkudhattam volna még lejjebb. Pofátlan! Hát a gyerek volt pofátlan, ne viccelj, 500 koronával. Hát a 250 is rohadt jó pénz lett volna neki, csak ennyi információja. Örüljön, hogy alkudóképes voltam, egyébként alkuképes, mert el is bűvölhettem volna, úgyhogy rohadjon meg. És úgy látom, kiszedtük volna belőle az információt, mert jött a csávó. Úgyhogy rohadt jó arc vagyok. Hát ez fura, ez a mi gyermekjáték műhely. Ő csinálja? Vajon? Júj, Jesus, akkor már nagyon kitolják azt a animét. Old toy. No use to anyone. Shame. Must have brought someone joy sometime. Attic, let's go. So this is his nest. Need to look around. Detloff van der Eretain, you do not know us, but we know you to be a vampire. We know also of your weakness for the wench they call Renowed. Now you know this. We shall chain her down and let rats feed on her. We shall flay the skin from her flesh. Yet you can save her. You need but travel to Beauclair, where you shall slay 5 men. Hogy ezért öli meg őket. Aha. You must complete the killing in 3 days. Fail, and the next letter you receive will contain a memento of your a szerelmét akarja megmenteni. There you have it. Proof positive Detlav killed not of his own accord. The blackmailer sunk his claws into him. Ne haragudj már, de egy vámpír. Több 100 éves vámpír. Egy több 100 éves vámpírt meg lehet zsarolni, akkor úgy kell neki? Hát oda mennék, azt lemészárolnám az egész családfájukat ezeknek a büdös zsarolóknak. Hát simán ki kéne derítse, hogy hol vannak és hol a csaja, nem? Ott a csajéról a kép. Amúgy szép csajé. As you well know, having faced Detlav yourself, whoever it is someone new. Agresszív gondolatok. Hát de most komolyan, mint 5 ártatlant, akkor inkább a mocskokat gyilkolom le, nem? Who's Renowed? His one-time lover, the sole human woman with whom he was very close. Emberfajú nő. Because she accepted him. With her aid and care, he found a place for himself in this hostile world. She began the work that I strive to continue. Itt az embereket át lehet változtatni vámpírrá egyébként, hogy itt csak akkor lehet vámpír, ha úgy szület. Vagy hogy van ez? Hogy lesznek a vámpírok? Take it you have your doubts. I know humans better than he does. Their capacity to be disloyal, dishonest. I also know she took her things. Not something one associates with the kidnapped, or those who disappear against their will. I'll save you the trouble of asking. No, I don't know why she left. I can, however, hazard a guess that Detlav grew angry one day, showed another, more monstrous side. Detlav's anger could frighten anyone off, though most who see it get no chance to flee. Detlav have trouble letting go, accepting that she'd left him? Is that so hard to believe? Do you know no humans who've struggled with just such a thing? And Detlav is so much more emotional than most humans. Not only was she his beloved, his lover, his mate, she was a member of his pack. And one never leaves one's pack voluntarily. Nem lehet, és a jó benne, hogy el lesz mondva, hogy kik ők és honnan jöttek. Az király! Na, arra kíváncsi vagyok. Gazdag lesz az évek után, te pedig cseves, de jó szíved érzés. Kárpótó.
Dettlaff ever try to find her? I mean, if she was that important. Higher vampires have their ways, all kinds. Should have been easy as pie for him. Geralt, as you rightly noted, we are vampires, not miracle workers. He searched for months on end before giving up. Clearly, Renowed knew him all too well. Enough to cover our tracks. Nagyon szépen köszönöm Répa az AI Szabogy Soldiernek, Soldier használására az emotokat, és köszi Répa. Even if Renowed did abandon him that time, looks like someone's actually kidnapped her this time. Hard to argue with that. And hard to foresee what he's prepared to do to free her, get her back. He's prepared to kill, that's clear. As would you be for Yennefer. He kills for he cares for her deeply. And that blood, those individuals, they mean nothing to him. Yeah, I get it now. He's out to rescue a female from his pack. Szóval zsarolással kényszeríti gyilkolásra, de miért akarják ezeket az embereket megölni, az a kérdés. Na igen, itt még amúgy eléggé körül akartam nézni, azaz el akartam vinni mindent, ami most reachható. Kifosztás. Baba kell a fenének. Woman's likeness. Bit smudged. That Renowed? I don't know. As I said, I never met her. Reminds me of someone. Who? Not sure. Can't help feeling I've seen that face before, though. Most egyébként nekem beugrott a fogadós lánya, de ő izé volt, Bruszka. Vagy mi volt? Bruxa. Ő nézett ki, de hát őt felkontroltuk. De ő nem lehetett ő, mert akkor a csávó, vagy hát a vámpír sokkal mérgesebb lett volna ránk egyébként. Vagy a bruxák lehet alakváltók, és felvette a szeretetnő kinézet. Nem tudom, amúgy már kombinálok össze-vissza, de engem ráemlékezte. Look, slips of paper, name on each. Count Crespi, Count Dulac, Milton de Peyrac-Peyran, Count Delacroix. Dettlaff's victims, one and all. But that's not his hand. Must have come from whoever wrote the letter. All of it written using the same ink. See the color? Ink was dyed with cinnabarite. Rare mineral, pretty much found only in Nazaire, but I fear it means very little. Anyone could have imported such ink. Fair enough. Still worth remembering. Look, this slip is stained. With wine. Not much to go on either, especially not in Beauclair. Perhaps. Yet perhaps also worth remembering. Blackmailer. Kinda curious who it could be. Why is that? Regis. Somebody kidnapped a vampire's lover. Bold to begin with. Now they're forcing the vampire to kill. A vampire you yourself insisted no murderer. Blackmailer's skilled. Someone special. Nem lett valami földi paraszt. Now that I think of it, I'm beginning to wonder if... It's not one of your kind? Another vampire? Precisely. The plot thickens. Just a hypothesis. Wouldn't set my heart on it till we know more. Right you are. Let's sum up what we know. De még ott volt átnézhető cucc. Someone's been feeding him his victims' names. All noted down using one and the same Nazari ink, and not in his handwriting. Not much. But enough to ascertain Dettlaff's innocence, clearly. Actually, it is. Dettlaff's being manipulated. Some lunatics turned him into a tool, making him kill. So it would seem. But this illuminates a path of action for us. We must find Renowed, render the blackmail senseless. The lunatic or ticks will thus lose hold on Dettlaff. That's one idea. Could be worth a shot.
what about Detlef? He gonna go on killing while I'm out searching for his lover? He will not. I shall convince him to stay his hand. Assure him you're a friend seeking to help. I'll await him here. Hát nem fog rájönni, hogy én vagyok az, mert ott... Think he'll listen? He will. Mindegy. Ought to wait with you, maybe. No, he'll sense you from a mile off. Simply fail to appear. I'd better stay alone. You must trust me on this. Fine. Need to report to the Duchess first. So be it. We'll await you here. Detlef and I both. De én még itt akartam. Ja, jó. Szétnézni. Még volt pirosság amúgy. Most lerakott a földszintre. De ezt is megnézhettem volna. Ah. Na jó, mindegy. Kilakoltatási határozat. Ajaj. Kéne itt egy árus. Mennyi pénzünk maradt? 10 000. Hát, jó. De kéne mendegelni a nagy térre. Eladogatni picit. Vagy nem is tudom, hogy mit tudnék eladni, de már kéne adogatni. Duchess, az. Elfogyott a nagy vagyunk. Hát 13 000-et költöttem. Igazából annyira nem vészes. Mondjuk azt. Maradjunk annyiban. Mi ez a sok quest? Boltozzunk egyet. Nice tune. The exhibition of the regional Dobry monument will remain closed until further notice. Kellenének festmények a házacskámba. You're a cheat, sir. And we paid good coin for the tickets. Give it back. Your tickets remain valid. You must merely wait patiently for the exhibition to reopen. Nagyon furán van felöltözve ez a gazdag városlakó, és nem igazán tűnik gazdag városlakónak. Na mindegy. Please disperse. The exhibition is closed. What's this about? Oh, Lapiote, give me strength. I can't bear this, please. I believe I've been clear. No presentation today. Oh, wait. Are you not that famous witch, Geralt of Rivia? I believe I have work for you. Saw your notice. Mentioned a monument. The matter is a delicate one, but mind you, I pay well. Alas, I can say no more at this stage. Jól fizet, hát azt megnézem. The statue. Just tell me, what's the problem? A picture's worth 1,000 words. More, I dare say. Come with me. I'll show you. Szia, Efi! Here it is. Our pride and joy, Reginald Dobry. A giant among lovers. A poking, puncturing swordsman, and atop all that, an unrifled tittler of harps and other organs. So what's wrong with it? How should I put this? It's lost its jewels. Somebody stole the testicles off a statue. No ordinary statue, mind you. The sole monument made using a cast of the great Reginald's own genitals, certified and authenticated. Sprung directly from his loins, they grant all who stroke them unparalleled virility. All who buy a ticket, that is. Thus, you must retrieve those stones.
Ez komoly. Got my attention. Now tell me about this Reginald, all you know. Ezt nem hiszem el, hogy ilyen quest van. Ezt nem hiszem el. Ilyen nem lehet. Miért lehet egy szoborról egyáltalán leszed? Literally and metaphorically. He later made frequent use of them himself. Not out of fear, mind you, but to avoid having to kill his rifles in duels. Nem szabad belemenni ezekbe a kis questekbe, basszus, mert meg akarod csinálni. Én meg azt a tavas questet akartam, vagy a Yenneferes questet akartam megcsinálni. Any idea when the theft took place? It must have been mere hours ago. I guided the last group through the exposition quite recently. The stones were very much in place. Istenem. Got any suspects? Considering the vast potency of Reginald's prized pouch, everyone's a suspect. Who would not? Hát leginkább senki. Istenem. Need to look around. Might find a clue or two. Do what you must. As long as you return grasping Reginald's stones. Without them, Beauclair's entire tourist sector faces trying times. Trying times. Sorry, Reginald, Kő tökeinek mágikus erejei vannak. Én nem bírom. Saw marks are straight and clean. Precision castration, I'd call this. Hát szépen levágtam, itt nem mondjak, hát olyan, mint olyan ilyen mágneses lenne, az csak lecsatolta volna. Vagy mi? Ott egy nyom! Belevágott a kezébe, mikor vágta le. Don't worry, Reginald, don't worry. You shall be whole again soon. It will all work out. It must. Diamond saw blade. Perpetrator's tool. Piece of coat fabric caught on the nail. Heavy on cologne. Smell Na, lead me to the thief. már csak egy kölni szagot kell követni. Jól van, Kondi, jó éjszakát! Jó ét kívánok! Pedig micsoda questet hagysz ki? Micsoda questet? Where folk are gay and merry, life is a ripe strawberry, and Beauclair is a love. Nekem is ilyen ágyam van amúgy. Mondom. Nagyon jó létben van itt valaki. Igen, itt voltam. De ide kellett, nem is kellett ide bejönnöm. Benéztem.
Amúgy benéztem a rákba, de jól kifosztottam azt a házat legalább. Itt megszűnik a szag. Ja nem, de hogy szűnik meg. Én meg kifosztottam azt, na mindegy. Úgy kell nekik. Hát miért nem zárják az ajtót? Szegények, mint babát is várnak, de nem számít. Igen. Ja, milyen quest ez te? Sorry to interrupt, I guess. Hát de ez úgy néz ki, mint a... Az a sámán, nem? Psst! Hughes! That's not him! I swear, this is all an unfortunate coincidence. A series thereof. What? That's not my husband. Családi ékszer quest. You mean not your husband? Jaj. And why are you in my home? Out! Now! Na, hát hogy átváltott? Calm down. Just here to talk. I believe we have nothing to talk about. Oh, we do. Just to kick things off, you're in great form for a man your age. I eat well, start the day with a glass of wine. That preserves... Egy pohár borra kezdem a napot, milyen jó recept. Might try it. Say, ever heard of Reginald Dobry, his statue? Everyone in the city's heard of it. Reginald's a paragon, a national hero. Cut the bullshit, Hughes. You stole Reginald's testicles. Know that already. I can explain everything. This... Rosalinda! I know you're in there! You and that fancy pants of yours! Oh no, not him too. It's not my day. Got you, you rogue! Prepare for a shellacking, scallop! What the laugh's this? Rosalinda! One, I could forgive you, but two at one time! Egyet még meg tudnék bocsátani! Lol. Take me for a fool? I'll teach you to fish in another Istenem. Got no time for this. Go home. Most már nem fogom kihagyni, hogyha lehet ezt a Jedi erőt használni, biztos, hogy nem. Menj innen. Sipirc. Erigyé. Viszlát. Szoborodjál meg. But that would have gone horribly for me had you not intervened. I thank you. Nem egy szent a hölgy. Hát. Azt eddig is kiderült. Time to talk. Rosalinda, my dove. Tehát hogy lehet egy ilyen fény... Fú, nem is értem. All right. I admit I stole the stones. And you will never believe it, but they work. Today, Rosalinda and I, well, 3 times and counting. 3 times? Impressive. Isn't it? At my age. That's more than the entire last decade. All the same, you stole those stones and you gotta return them. Jó, Istenem. Perhaps we might strike a deal. Adjad át a szobor testrészeit, azt menjünk testrészeket, adjad ide. They've made me young again. Hát ez egy köcsög. Amúgy.
Egy házasságtörő. Istenem, miért kell ilyen döntéseket hozni? Szerintem ez nem fizetne annyit, mint az a másik. Nem adjuk neki oda. No chance. Need to take the stones, pure and simple. But if you were to leave them with me for a day or two, 3 at the most. Shit out of luck. Sorry. At the day's end, it's good I had a chance to use them at all. Here, take them. Thanks. And good luck. Actually think you'll do just fine without them. Most nem tudom, hogy csak ilyen placebo hatás volt, vagy tényleg van valami erejük ezeknek a golyóknak. Na mindegy. Menjünk. Leszállt az iccaka is. Ja. Rossz ajtó. Well, have you recovered Reginald's family jewels? Yep, got them back. Lepiotus luscious lips, it's them! It's really them! I hope this modest reward nonetheless conveys the extent. Szerény? Mi az, hogy szerény jutalom? And look in on us tomorrow for the grand reopening. You shall stroke Reginald at no charge on the house. Kaptam egy retkes szobrot, még csak pénzt sem kaptam, hanem egy szaros szobrot kaptam. Remélem kirakhatom a kis házamban. Tehát én most várom, hogy megsimogathassam, hogy szerencsém legyen, de hát úgy látszik, hogy ez itt nem fog megtörténni. Ide ígérte a semmit. Később meg lehet? Na, akkor jó. Akkor jó van. És ugye most meditálok egyet? Hát nekem kell a szerencse. Azt mondtátok, mágikus ereje van. Ja, másnapra? Várjátok. Can't believe I'm actually doing this. Na, kaptam valami buffot? Mi ez a buff? Reginald hatalma. És ez mi? Ez mit ad? Ja, Istenem. Ez nem is éhezők viadala, nem csak éhező viadala. És melyik volt a Jenniferes? Quest. Harcon kívül.
Jaj, a végtelen staminád volt. Aha, jó szándékú voltam, nem akartam elvenni az öregtől. Tényleg ott hagytad nála? Mennyit fizetett érte? Mi van? Mi? Professzoros? Mi van, ha nála hagyod? Megáll a szív az öregnek, addig toljad. Hát lehetséges, az is lehet. Szívra a motka. Arccal a rendhagyó. Elé? Aha. Megnézzük ezt, hol van. Jaj. És... ez a másik. Az meg ott fent. Jó, hát csinálj meg egy ilyen eferest, aztán a tavasat. Hát, ha belefér mindkettő még. Ja, tényleg belehal? Kajak? Édes jó Istenem. Tudnék javítatni meg ilyenek, de nincs kedvem oda kitérni. A tavas gyorsabb? Mindegy, most azért, mert ez van közelebb, ehhez megyek. Inscriptions in elder speech. Salvation lies not in Dolnevde, but in our hearts. Damn. Professor's trail is long gone. Guess somebody else found out about it too. Should look around, see if I can find something else. Damn it, trail breaks off. Wonder if the grave robber learned more than I did. Professor certainly can't do much to help me with my search. Won't learn anything else here. Map Yen sent me will have to do. Also, Epitaph mentioned both Ellerin and Dolnevde, Valley of the Nine. Most már el kell mennem a világ végére? Nem is mutatja, hova kéne mendegélni. Hova? Hát valamit meg kell keresni a térképen, ne viccelj, akkor megyek a másik tavas küldetéshez. Úgyis itt van egy ilyen kis gyorsutazósos. Mondjuk annyira messze nem tudok menni, de... Amúgy a borbélyhoz már be kéne, hogy térjek. Hova rakod? Ide rakjad. Nagyon jó. Másik részen. Hogy értve másik részen? Itt amúgy a DLC-ben nincsenek más hajstílusok, vagy valami ilyesmi? Mi az, hogy... De mi az, hogy csak ezt tudja? Ja, megnézem majd akkor mindjárt. Ja, oké. Azt hittem, hogy 2 darab izét tud, és annyi. Fú, ez tuti szarul néz ki. Kecske szakállat. Ez hogy néz ki? Ez valami borzasztó.
Ő visszanöveszti nekünk a szakállunkat, visszaragasztja. Úristen, mik ezek? Jézusom! Na jó, vágjad lefele. Nem. Jó, és akkor nézzük a hajat. Nézzük, tündelázadó stílus, az mi a szar? Fú. Van annyi pénzünk, hogy megnézegessük, azért nem olyan drága. Úgy ez is jó. Oh, micsoda hajzó hatag? Mindegy, mind szar kivéve a full szakán, no szakán egyébként, ez egyet tudok érteni. Mi a szar ez? Úristen, de rossz. Hosszú és laza. Mi a különbség? Fú, de rossz ez. Fú, és lehet ilyen nagyon rossz párosítást is csinálni. Ajajaj. Jaj. Hát még mindig így a legjobb. Még a szakás se áll neki rosszul. My time's up. So long. Na, fes lettem, ne lögdössél már! Gyerekesz! Jézusom, mit ordibál? Fogadósnál ételt egyek. Hol a fogadós? Jézusom, de idegesítő ez. Many a valiant man has entered the lists this year. Then I pledge to remain silent and not remove my helmet until I fulfill my first pledge. Van még itt kaja? Adjál már kaját. Ja, nem kell egyébként. Ezek a gyertyák. Problems. Hire a witcher. It's a good thing you've come. It is right and fitting, Witcher, that the Duchessa summoned and you came. Ne! És egy darabig lesz kajcsim akkor. Mi? Most azt hittem, hogy ez a... Na, fogadós asszony. Welcome. De hol lehet itt tenni? Csak venni lehet kajcsit, nem? Ez cső. Mondjuk... normális kaja nem baj, hogyha van, nem? Ezek normálisak, vagy nem? De ezek csak 10 adnak, mondjuk. Vegyél, csak írni nem tudok. Ja. De ezek amúgy mit gagyik? Miért vegyek, hogyha ugyanilyet lootoltam?
De miért van lenerfelve a kaj? Ez amúgy szomorú. Menőbb volt sokkal. De amúgy veszek. Pont 10 000-en voltam, úgy láttátok, de gyönyörű volt. Én meg most itt belerondítottam. Adjuk el neki a kanalakat. Ha már lootoltunk. Úgyis kell neki kanál, meg minden ilyesmi, mert fogadós. Aranyakkal teli buksa, és egy izét adsz. Érte? Hát kösz. Dugóhúzó. Köszik a követést. Eladjuk ezt a gyűrűt, nyakláncon. Jó, kifosztottuk a nényét, akkor vegyünk kaját. Nem baj, ha van kajánk. Csokoládé szuflé, Mi ez? Karamellizált? Micsoda? Kacsa. Fúha. Megéhezek itten. Na, tessék. És most, hogy lehet megint pénzed, eladom neked a szarjaimat. Tessék, hamu. Úgy még vannak ilyesfajta dolgok. Ezek úgy csikálnak, nem ezek a végszerek. Műfogak, mi a szar? Miért volt nálam ilyen? Eladom Jennifer szobájának kulcsát. Ezeket is eladhatnám, mert úgyse kellene. Idegesít, hogy itt csillagozó csacsassás. Itt eltüntettük. Itt hol van a csillag? Ja, de hülye vagyok, ott már. Jó, nem volt már. Ezt meg se tudja venni, olyan drága, basszus. Megint lecsupaszítottuk. Na jó. Jaj. So long. Jaj, tényleg amúgy talentelni is kéne. Össze-vissza raktam a pontyokat. Van egy csomó pontom most, azt hiszem. Hát legutóbb 16 volt, de most fejlődtem, úgyhogy még több. Igen, tudom, jól döntöttem. Fú, de idegesítő ez a szónokasszony, szónoklóasszony. Fú. Hammer Enfield, Banity Bam. Music to a smithy's ears.
Na, azt, ami mindent árul. Ó. Vannak ilyen páncélkáim is, ezt eladjuk. Ezt majd kirakjuk, vagy nem tudom, hogy ki tudom rakni, lehet már nincs helyem. De tele van ez az árus, azt a rohadt. Tele van. Na, itt fog megrohadni nálam ez az illatos torta, de olyan jól hangzik. Illatos torta. Jó, és... javítatni szeretnék. Köszi. Jaj, mindig így akarok kilépni. So long. Amúgy 20 ponton van, basszus. Ó, de jól lecsupaszítottam magam, nagyon jó. Mert sose tudok dönteni egyébként, hogy mit toljak. Sose tudtam eldönteni, és mindig felidegesítettem magam inkább vele, és úgy voltam vele, hogy majd, később. Ne költsek, csak a... Miért? Hát 20 pontot miért ne költsek? Igen, hát jó. Jó. Hát akkor megtartom, figyeljetek, hát direkt így akartam. Direkt így terveztem, tudatosan történt mindez. Tudtam, hogy jó lesz az később. Na. Na, jól átugrottam a semmit, nagyon jó. Mi ez a sok fekete párduc? Tök jól néznek ki. Most amúgy miért nem mutatja aggatott vonallal a quest-et? Jó vagy. Több sebzésem lesz, bal oldalt alul 3 piros. Na majd. Úgy nem tudom, köszöntem-e, de hello, Titti. És szerintem olyan szadrányba vagyok. Ja, de nem, mert ide középre kell menni. Hát akkor. Viszlát. Én meg itt köröztem volna még egy darabig. Walking on water. Just like... Like who? Like a pond skater. Who are you thinking? No matter. I suppose you thought nothing else in life could surprise you, eh? Wrong. Milyen kard ez itt? Ez a loot kard, a kard loot a legjobb kard. Hello? Hey, happen to know how the hell I can walk on that water? Naturally, I know. Since time immemorial have I dwelt in solitude on this shore, and I can testify to the extraordinary nature of the lake. What's so extraordinary? Oksi. I mean, besides the fact Ráírok. that you can walk Akkor on the majd surface. segítsetek, hogyha eljön az idő. Most wondrous lies in its depths. I watch over it. The blade may be grasped solely
by one who possesses the 5 chivalric virtues. Folk call me a lot of things, but virtuous? I don't know. Yet I do know, for I know who you are. You have proven yourself capable of great sympathy. You are a man of honor, as many can attest. No. Of humble means yourself. You show generosity to others. Reason guides your actions, as it does those of all who are wise. To acquire the sword, you must first convince me you are worthy. The inscriptions on the stones describe the 5 virtues: valor, honor, wisdom, sympathy, and generosity. During your time in Tucson, you can prove these virtues dwell in your heart. In this world, there are many in need. They will help you prove your chivalry. Oké. Mind az 5 erényt be kell bizonyítanom, érdekes. Várjatok. Bölcsesség, becsület, ütörzés, vitézség. Hát basszus. Nem hiszem én azt, hogy ez gyors quest lesz. Nincs segítség sem. Return once you've proven you possess the 5 virtues. Ja, hogy... Na hát jól ide küldtetek a semmiért. Hihetetlen. Vissza se térek. Nem tudom, melyik a Jenniferes basszus. Ez, ugye? Ez az a térkép? De jó. És ezzel mit kezdjek? Olyan questeket sóztatok rám. Inkább haladnom kéne a main quest-tel, azt ső. Mert a büdös életben nem bézel. Az nem az volt? De ez az egy térkép van. Nálam. Ilyen mellevél. Többi meg ilyen semmi. És küldetéstárgyaknál kéne, hogy legyen, nem? Rúnamesternél? Nem hiszem.
enchantolni lehet majd? Hát majd valamikor eljutok oda, gondolom, de... Milyen kígyófigura van nálam, lol. Tele vagyok lommal, konkrétan ilyen Geralt a gyűjtögető. Ennyi szart egyébként, hihetetlen. Jó, van, zárom. Ja, hogy most frissül, jó. Azt hittem, hogy majd itt nekünk kell kiokoskodni, de akkor nem. Jó. Oké. Basszus, rohadt messze van a legközelebbi. Teleport hely. Új! Itt is járhatnék a vízen. Bejelölte, bejelölte. Jól tette. Szia, Moxu. Mennyibe kerül az enchant? Három fajta van a legelső trén. Ez 10.000 volt? Jézusom! Hát akkor ahhoz én most csóró vagyok, mert 10.000-en van most pont. Vagy lehet, hogy már annyim sincs. Kifortisztad magad? Jó volt? Kellemes volt. Hogy állsz? De már egy... Tehát attól a 10k-tól is már OP leszek, mint állat? A rúnoműves ez 55k gold kell minimum. És akkor még semmit se kapsz? Na jó. Én azt hittem, hogy hú, de teli vagyok itt a ház renoválásnál, meg stb. Hát akkor tévedtem. Na jó, futok, keszeg, menj, hagyjál békén. Édes jó Istenem, hogy mindenhova jobb inkább futni. Irányíthatatlan, mindenben megakad. Milyen cuki kis fácánka voltam. A level 3 fejlesztést nem muszáj most? Azt mondom. Hát nem is tudnám. Igazából. Hát mi sziszent itt? Tudod, kire sziszegél? Na, növényekkel nem bajlódok most. Keresd meg a professzor laboratóriumának bejáratát a 9 völgyének elárasztott romjai közt. Mi sem tenne boldogabbá. Milyen jó, hogy folytóidércek is vannak ide, takarodjál innen, hagyjál engem békén. Ezt kimaxolni, hát? Fú. Oké. Már akartam kérdezni, hogy jó helyen vagyok egyébként, de jó helyen vagyok. De Geralt az csákány nélkül kiszedi az ércet. Ha, de beszartam, édes jó Istenem! Amúgy alapból is rohadtszor irányítani a karaktert.
Jaj, de rossz hangja van. És még Répa azt mondta, hogy hiába lootolok. Azt a mindeni. Nem jó, nem jó. A büdös bagirák! Védekezz már! A mocsadékok. Nem, mert nem játszottam az egyensúlyt, túl gagyima már sajnálom, nekem szóval ráfér. Egy remake-ja. Mikor is jön? Mondjuk ez igen, ez nem segít, nem tudom, miért gondoltam. Nem tudom, hogy van, egyenesen kell menni, vagy jobbra. Jó, ez egy zsákutca, oké. Legalább ez segített dönteni. Na, ott is ott van a fekete párduc. Ó, ezüst. Ne! Miért raknak oda egy szakadékot? ...40 éves koromra. Na. Én a Spyro 4-et éljem meg, komolyan mondom. 60 évesen is játszani fog. Akkor jön ki? De csak nem. Már egyáltalán jön. Na mindegy. Bár csak jönne. Gerált? Mit néztél ott annyi ideig? Just Oké. És már nem rakom el a kardot, basszus. Rakni szakadékokkal, komolyan mondom. Igen, azt meg kell nyomni. De most az mit csinált? Ja?
Aha. Not bad. Wouldn't mind having something like that myself. Not bad. Wouldn't mind having something like that myself. Ó, zsír. Nem hittem volna, hogy bejön. Did it. Na. Interesting as places go. Seems someone put a lot of thought into its design. Should look around. Ajjajjajjaj. Impressive. It's just decoration. Aj, gargolj le! Gargolj le! Júj! Biztos gargolj le! Yeah, figured as much. Úgy szólj! Remélem, hogy több nem élet fel, de... Valahogy kétlem, hogy csak egy. Itt tényleg csak egy. Ó, de csak a... Aha, kellett a kezecskéje. Ó. Portals. This just keeps getting better. Damn it, back where I started. Ez mutat valamerre, vagy csak... nem tudom. Ez volt a jó. Alright, now to find the next portal. Jézusom. Puzzle mestere. Damn it, back where I started. Hogy vissza is dob, de már. Alright, now to find the next portal. Ugra-bugra kitanította a puzzle-kre. Mi van? Na jó. Nagyon sokáig tört, jó lesz, nem lesz. Damn it, wrong again. Could be some clue around here. Around here. Alright, now to find the next portal. Nem tudom, ez nagyon be van indázódva. Nem ez lett. Damn it, back where I started. Hát legvégső esetben minden portálba bemegyek, az így ső. Right, now to find the next portal. Damn it, back where I started. Nincs megjelölve. Ilyen most fog a kezében, ami gömböt. Mindig amerre mutat a szobor, az cső. Mi a lehetsége? Jézusom.
Na nézzük. Erre néz a mecska. Hogy rohadjon meg a mecska. Most miért beszélsz magaddal, Geralt? Hát hallgass meg. Na nézzük. Ott van fent egy, szerintem az kell. Az van a legközelebb ahhoz, amerre mutat. Én nem. Ha! Ha-ha! Sikerült. Crystals. Should mount them in the megascope. Missing 2 crystals. Itt mi történt? Guessing this man didn't come here willingly. Intriguing as machinery goes, but how do I start it up? Masinéria. Mi ez, ilyen vérszopkodó? Quite the library. Köszi. Mostly tomes on mutations and genetics. Választható ez a megaszkópos, ezért megcsinálnám amúgy szívesen. Preserved organs. Hope their donors weren't forced to give them up. Hát, szerinted, Geralt? Szerinted? Már nem emlékszem, ez a kristályos cucc hogy volt. Meg kell egy gyújtani, vagy? Rohadtul nem emlékszem, amúgy. Mit kellett ezzel csinálni? Oh. Hát, hogy ez a semmit sem. Ugye az majd beindítja a portált. Ugye az ilyen portálos cucc. Hallgass meg a professzor Tobi hangfelvételét. Milyen hangfelvétel? Másik kristály. Na, oda. This crystal must go here. All crystals in place. Show me what you got. Just need to pick an entry. Első. És mindegyiket meg kell majd alizni, nézni. The 18th of Yule, year 1102. Today I begin my great life's endeavor. One greater and more significant than any I have thus far undertaken. For it relates to me personally. To myself and my son. When 15 years passed, a beast of the forest assaulted me. A witcher came to my aid, saved my life. I could not know that for said salvation, I would in the end pay by relinquishing any say as to my own son's fate. Had I the skill to turn back time, I would have done so, and perished rather than surrender to the witch as my only son.
But as it was, on the day when Jerome was taken, I swore an oath on my honor that I would recover my son. Today, following years of research and preparation, I have at last devised a device that allows me to study mutations. If the gods in their goodness grant me but a bit of favor, I shall find a way to reverse said mutations and restore Jerome to a normal life. Jerome. Nem tudom amúgy ki a Jerome. Érdekes. So, Professor wasn't out to enhance Witcher mutations, wanted to reverse them. Wonder if he managed. And if there's anything in it for me. Au. Nagyon elröppent az idő egyébként. Elreppent. Observation 22. Despite applying a surfeit of toxic substances, significantly more than usual, the subject displayed no symptoms of overdosing. I believe this to be an effect of the mutations. Thus, a minor success. This mutation should allow Jerome better to tolerate toxicity. Most Jerome kísérletezett egyébként, vajon? Vagy alapból vicsereken? Vagy csak simán embereken? Vagy most akkor... Durva, mondjuk megölte a fiát a kísérletezéssel azért, mert vissza akarta alakítani normálisan. The mutations do not set in at once. Curiously, they do not develop over a span of time. Rather, for a mutation to progress towards completion, the appropriate mutagen must be applied continuously. The subject does not bear this well, but I found a way to make the mutations less taxing. Invasive. To the mutagen base, I add the albumin of a mutated giant centipede egg. Stored in a glass terrarium, the eggs do not develop, remain small. The eggs themselves are a sight to behold. Mutated, they are luminescent, emitting a wondrous glow. I can only hope my addition of the albumin will produce no significant side effects. Time will tell. Érdekesek ezek a videóüzenetek. Kristályüzenetek. Observation 58. Sometimes failure is the catalyst for success. I've discovered a method by which one type of mutagen may be transmuted into another through the addition of certain ingredients. This is a great day for science. In addition, I observed that today's dose of mutagens brought the subject to the brink of death. He then suddenly awoke, revived, his strength renewed. Not wholly, of course, but he did in a sense come back from the edge of death. Whether this is attributable to his mutations or to pure coincidence cannot be ascertained. I must conduct further experiments. Bezzeg, meg szaros vidiket küldözgetünk. Hát ez az. Huló felvételek. Jó, elég menő amúgy. Years of experiments, research, sacrifice, all for naught. I have failed to achieve my defined objective. Each mutation I applied to my subjects proved ineffective when applied to Jerome. What I meant to cure him of his witcherism, that which I meant to restore to him a normal life, only deepened his mutations. Kajak megölte a saját fiát, akkor csak úgy történt, ahogy mondtam. Rendered him yet more inhuman. It seems my son must remain a witcher forever. Ja, nem. I have failed. The time has come to abandon this place. Megölte vicserként, és azért mondta, hogy örökké vicser? Nem tudom, most már nem tudom. Nem értem. The contraption and mutagens I leave here. Let them wither and crumble. As did my dreams of regaining my son. So the professor wanted to reverse the mutation's effects. Ended up deepening them.
Stroke of luck for me. Could profit from his failure. So, Professor tried to neutralize the effects of Witcher mutations. Only managed to enhance them, though. Used the albumins of giant centipede eggs as his mutagen base. Need to go on an egg hunt. Hogy? Most akkor nem értem, hogy ez a fia vajon, vagy csak egy... Guessing this man didn't come here willingly. Vagy csak egy sima ember, akin kísérletezett. Preserved organs. Hope their donors weren't forced to give them up. Óriás százlábú peték, srácok! Nem akarok óriás százlábút ölni. Mom's awake and she's not in a good mood. Oh, shit. Ó, hogy te rohadt! Büdös vakond! Nesze! Az igen. Basszus, én azt hittem, hogy egyet ölök folyamat. De jó. És nem lehet ezzel esetleg kiütni őket? Nem nagyon szerintem. Hogy megcsapott. Nem. Jobb az igni szerintem. Ugye sajnálom, hát én nem. Fúj. Haláltusa volt még itt a végén. Nem is nagy. Hát ez tényleg nem... Azt hittem, hogy... De ez... Rohadt életben. Nyilván nem lehet kirútolni. Ez már nagyobb, nem? Azt hova ugratlol? Hát ez ilyen nincs. Igen, ez nagyobb.
Rohadjon meg. Mert ezt elszámítottam. Szivat. Hogy? Gerát, mit csinálsz? És melyik eszközhöz kell vinni? Ja, ide be kell betölteni? Ja. Pucélra vetközzek le? Hát, rendben. De ezzel csak leveszem, ugye nem dobom ki. Professor's mutagens might work on me as they did on his son. Well, time to find out. Hát Geralt, nem vagy semmi egyébként, tehát hogy így nem szarozol. És most ezzel sokkal erősebb leszek? Na jó. Örök életedig folytatod ezt az egér macska játékot. Na. Előttővel számodra a mutációk rendszere, a mutációk olyan új képességekkel ruháznak fel, melyekről a köznapi ember nem is álmodhat. Oké. Maradhatunk így is, nem? Ha már olyan ember felettiek lettünk. Na jó, ezt így felveszem, de ennél többet ne adjatok rá. Azért jó lenne így félpucéra maradni. Na jó. A power cell for portals. Feels dead. Maybe a sign will revive it. Ja, ez kellett, ez a... Ja, jó. Oké, nem emlékeztem, hogy milyen jel kell ez. Aha, és ez lett elérhető. Jézusom! Oké. Jézusom, mik vannak itt? Aha, és ezért kell a képességpont? Hát erre gyűjtöttem. Nincs nagy zöld mutagénem, aha. Meg nagy vörös mutagénem sincs. Meg nagy kék mutagénem sincs, úgyhogy... Oké.
Fagyasztós árd irányába. Na. Ez jó quest volt. De rohadt szép. Ahogy fejlesztett, tudsz rakni több skillt a panelodra. Na, mindjárt megnézem. La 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 la. Milyen szépen úszik a Geráld. Még itt nem kellett volna felvenni a ruháinkat. Még jó, hogy nem indítottam be hamarabb azt a portált, mert belemegyek, azt kidobott volna, és biztos, hogy megőrültem volna. Mennyi ember lett ide hirtelen? Igen, baloszlop live-skilleket mind fejleszd és rakt ki. Azt mondod? Szóval ezeket, ugye ezeket mondtátok korábban. És hova rakosgassam ki? Ne remegj már itt nekem. De ezt most beaktiválom, egyszer egy mutáció. Oké, és most ez aktív. Oké. Igen. Aha. Aha. Most ezt is. Összeg egy mutáció megismerésének hatására több fázisban növekszik. Atyavilág. És ide kirakhatom. Adgatni kell még, hogy ide is kirakassa. De ezt hova kéne? Ez a kedvencem, a múlhatatlanság. Hát szerintem a laboromban tudnék valamit, de azt sem tudom, hogy kezdjek neki. Sárgát cseréld le pirosra? Itt ezek... Úgy érted, hogy ezekből, vagy ezt esetleg? Na, még max hazamegyek kis birtokomra. Megnézem ezt a kutatást. Ott tudok kutatni, nem? Vagy nem? Bocs, kutya! Eriggyetek utamból!
Színre szín a lényeg, mert úgy adja a bónuszt. Igen, azt értem. Szia, keszeg. Nem, ez szétszedés, ez nem kutatás. De ez kisebb, hogy lehetne... De mivé lehet ezt szétszedni egyáltalán? Egyedül párlat, hogy rohagy meg. De most tudja, hogy az összes ilyen. Ez csak ilyen kisebb mutagénre szedett szét. És nem lehet... Ha szétszeded, azokból lehet nagyokat, de hogy? Szia, Ghost. Ja, a kimiában. Mutassad csak. Jaj. Bomba, főzet, küldetés, olaj. De itt hogy? Ja, itt van. Az alkimiai anyagokba. Azt valahogy átpörgette a szemem. Aha. Hát igazából szarcsa tudok készíteni. De kék mutagént tudnék. És azt kell a nagyhoz, igazából. De melyiket érdemes csinálni? Abban nincs sok. A kéket ajánlod, és miért? Abból legalább jó sok van. Azt hiszem, azt is írtam, nem, hogy abból sok. Csontig hatoló hideg. Jaj, de beszartam. Csontig hatoló hideg. Amikor az árgyalat használod, az 30% eséllyel megdermeszte az ellenfelet, ez az esély rendelkezésre álló adrenalin pontjaiddal növekszik, az egyszerre megdermesztett és földre döntött ellenfelek azonnal életüket vesztik. A meg nem dermesztett ellenfelek további 2435 sebzést szenvednek el, hogy mennyit? Hülye vagy. Hát ez nagyon jól hangzik. Azta. És akkor, hát... De akkor ide kéket kéne, hogy berakja? Mert nem is rakhatok be, nem... Tehát ezt nem rakhatom, ugye? Aha. Innen mit érdemes még kiszedni? Ez mondjuk ez a jardabelés nem hangzik rosszul. Aha. Az adott sugarú körön belül minden elférhe. Az mondjuk elég, az is elég jól hangzik. Ami mind jó, és azt használtam, ami harcban szezekon növelt a sebzést. Aha, ez a 10%-os? Hát igen, azt még nem tudom kiszedni, de
Nem tudom, vagy ezt a hatótávolságot, vagy a több ellenfél. Ez jó. Ez a hatótávolság tetszik nekem. Mennyi sem max szint a viccserben? Sose tudom. Ezt meghagyom, ezt az 5 pontot akkor már. Na jó. Ez most így bőven elég. Kivettem a másikat is, már mint azt a 10%-osat, vagy a több ellenfél fellökést, vagy teljesen másra gondolsz? Mi ott főztél mamlasz, nem tudom mi volt a neved, malván? Csirkecom. Tehát akkor mindig itt van ebben a kis ládában, mit csinál, de... Én azt hittem, hogy több kaját fog csinálni amúgy. Nem, mint hogyha elégedetlenkedni akarnék, csak mondom. Ezt akarom kirakni inkább. Ez menő. Ez a fekete szett. És nem rakhatom le ezt a kis szobrot, amit kaptam? Pucérszobor. Ja. Még azt a szettet is adhatnám. És ez egyébként maxolt Griff Armorral még OP lenne. Ja? Kint lehet kirakni, tényleg? Hol lehet itt? Hol lehet itt kirakni bármit is kint? Ezt már felvettem egyszer. A pince mellett. Ó, ide? Ó. Csodálatos! Köszi srácok. Úgy szerintem ezt büdös illetben nem találtam volna meg, hogy ide ki lehet rakni. És vannak még ilyen szoborhelyek, vagy? Mit fújsz rám? Normális vagy? Én birtokomon vagy. Tisztelj meg. Bűdös, bűdös macska. Szia Petike. Ez az egy szoborhely van, és gondolom ez az egy szobor is van. Jó, mondjuk nem izélek. Legalább így ki lehet csinosítani. Úgy, ahogy a dolgokat. Jelet csináljam meg, várjál. Mit kell rajta csinálni? De nem akartam elkölteni már a pontomat. Jel erősség. Aha, akkor ezt ugye? Ehelyett berakhatom. Ja, az nem tetszett nekem se. Igen, ezt a bábot is jó, hogy kiszedtem, büdös életbe nem használtam, de mindegy. Jó, hát akkor most jók vagyunk. Tényleg nem használom, de a bábot sem használom. Na mindegy, na. Azt akartam megnézni, hogy írja, hogy hány órám van, de azt hiszem van 89 már. 89,8 órám van most már a viccserben. Nem, 90,1. Ha! Nagyon jól tippelek. 90 egész.